Sok állítás elhangzott a honvédelmi miniszterrel kapcsolatban. Tudsz akár jót mondani az ő 4 évéről? Tehát amire viszont azt mondod, hogy azért ez az intézkedés, ez úgy helyjel közel legalább, de rendben volt? Olyan döntést, amivel katona szakmailag kiegyezek, olyat nem tudok mondani. Azért az egy súlyos állítás. Ez súlyos állítás. És egyébként ezt még kiegészíteném azzal is, hogy nem gondolom, hogy a Magyar Honvédség történelmének, vagy a Honvédelmi Minisztérium történelmének volt ennyire rossz minisztere. Ezt most nehéz lesz kimondani, de én úgy gondolom, hogy olyan sok leszerelési kérelem van beadva, és annyi kiábrándult katona, hogy a Magyar Honvédség és az országvédelem az addig létezik, amíg a háborús veszélyhelyzet fent áll. Amint ezt feloldják, mindig le fog szerelni, és a védelmi képességünk az közelíteni fog a nullához. Katonai vezetés, vagy akár hát nyilván személyesen a honvédelmi miniszter, ő mennyire volt egy jó szívvel egy támogatója ennek a csádi missziónak? Én azt gondolom egyébként a Honvédelmi Minisztérium vezetéséről, és akár a miniszterről, vagy akár a katonai vezetésről, a vezérkarfőnökről, hogy szerintem nem feltétlenül örültek annak, hogy Orbán Gáspár most már százados Magyar Honvédség tagja. Több szempontból sem, mert ugye azért már olyan körökben és olyan szinteken mozgott, ahol valójában rájuk is fenyegetettséget jelentett, tehát az ő székükre is. Mert ki tudja, hogy Orbán Gáspár egyébként a vasárnapi ebédnél otthon mit fog elmondani. Állj ki a Telexért adód 1%-ával. Telex.hu/1%. A 33 éves Pálinkás Szilveszter 2017-ben csatlakozott a Magyar Honvédséghez. Rohamlövészként és különleges műveleti katonaként Szolnokon szolgált, majd elvégezte a komoly presztízsű Brit Királyi Katonai Akadémiát, ahol a miniszterelnök fia, Orbán Gáspár is tanult. Később az Egyesült Államokban katonai felderítőnek képezték, majd katonai szakreferensként került a Honvédelmi Minisztérium állományába, ahol a közvetlen parancsnoka Szalai Bobrovnicki Kristóf honvédelmi miniszter volt. A Magyar Honvédség országos toborzó kampányának arca lett, számos promóciós videó mellett szerepelt a Honvédelmi Minisztérium és a TV2 közös Sereg című sorozatában, ahol katonai szakértőként is segítette a forgatást. Később színészként és szakértőként vett részt a Sárkányok Kabul felett című film készítésében is, amely a 2021-es Sámán Pajzs nevű afganisztáni katonai mentőakciót dolgozta fel. Tavaly nyáron a Telexen írtuk meg, hogy benyújtotta a leszerelési kérelmét, mert nem értett egyet a Honvédelmi Minisztérium vezetésével, és nem tudott azonosulni a szervezettel, amelynek az arca volt. A háborús veszélyhelyzetre hivatkozva azonban nem engedték leszerelni. Cikkünk megjelenése után a minisztérium közleményt adott ki, amelyben azt írták: Böröndi Gábor vezérezredes tatai műveleti tiszti beosztásba helyezte Pálinkást, megbízta egy fontos feladattal, és utána közös megegyezéssel leszerelhet. Leszerelési kérelme után a Sárkányok Kabul produkció nem kereste többé Pálinkást, nem hívták meg a bemutatóra, új katonai szakértőket mutattak be a nyilvánosságban, és a stáblistán sem tüntették fel a nevét katonai szakértőként. A következőkben a Pálinkás Szilveszterrel készült interjúnkat láthatjátok a Magyar Honvédség helyzetéről. Ez egy elég rendhagyó beszélgetés, nem egy szokványos interjú. Miért érezted fontosnak, hogy elfogadd a megkeresésünket és megszólalja a nyilvánosságban? Nemes egyszerűséggel úgy tudnám megfogalmazni, hogy egy háborús veszélyhelyzetben úgy gondolom minden állampolgárnak joga van egy igaz helyzetképhez a Magyar Honvédség vonatkozásában, pláne, hogyha hozzátesszük, hogy valójában az adófizetők pénzéből tartjuk fenn az ország védelmét. Fogunk beszélgetni erről a helyzetképről mindenképpen, de még annyit az interjúnak a kontextusához, hogy neked ahhoz, hogy most itt legyél, kellett valamilyen hivatali vagy szolgálati utat bejárni, engedélyt kérni, vagy ez hogy néz ki nálatok? Valójában igen, tehát az, hogy úgymond a médiában kinyilvánítom a véleményemet, már egyébként a megkeresés tényét is kellett volna jelezni a szolgálati szabályzat szerint. Ezt nem tettem meg, mint ahogy azt sem tettem meg, hogy bejelentsem, hogy itt vagyok. Ezzel a szolgálati szabályzatot szektem, aminek értelemszerűen valami fokozatú, fegyelmi eljárás lesz a vége. És annak milyen következményei lehetnek szerinted? Úgy gondolom, ez az interjú tartalmától függ elsősorban. Nehéz megítélni. Én úgy gondolom, hogy meg fogják szüntetni a szolgálati viszonyomat. Azt magát mikor döntötted el egyébként, hogy nyilvánosság elé fogsz állni?
Ez egy nehéz kérdés. 2025 júliusában beadtam a leszerelési kérelmet, akkor már én úgy gondolom, hogy a tiszti hitvallásom megtörtént. Úgy gondoltam, hogy kilépek a honvédség kötelékéből, nem tudtam, megpróbáltam újra visszaépíteni hónapok alatt azt, amit egyébként elveszítettem a rendszer által, nem sikerült. Én úgy gondolom, hogy így az elmúlt 4 hétben fogalmazódott meg bennem azt, hogy elmondom azt, amit szeretnék. Ugye valószínűleg sok néző, aki látja ezt a beszélgetést, összekötheti fejben, hogy az utóbbi időben több szolgálati személy is volt, aki így vagy úgy, de megszólalt a nyilvánosságban, ugye Szabó Bence rendőrnyomozó, illetve a Laponyi Zsolt is a rendőrségtől, hogy akár az ő megnyilvánulásaikhoz van-e köze annak, hogy te is kiálltál? Hamarabb megszületett bennem a szándék egyébként, hogy eljövök ide, és elkezdtem készülni rá tudatosan. Meglepett egyébként. Abszolút hősnek tartom őket. Én úgy gondolom, hogy, és hogyha üzenhetnék a Szabó Bence századosnak, akkor üzennék, hogy senkit nem hagyunk hátra. Rendőr katona kéz a kézben, egy szív, egy dobbanás. Annyiban visszaugranék egy kicsit időben, hogy a te karrierednek az elejére, ugye 2017-ben csatlakoztál a Magyar Honvédséghez. Miért lettél katona? 2017-ben azért jelentősen fiatalabb voltam. Egyébként kihívásra vágytam. Szerettem volna még, az sportoló voltam, szerettem volna még egy fizikai kihívást, szerettem volna egy új olyan területet, amit eddig még nem ismertem. És jelentkeztem a Magyar Honvédséghez, ugye 2017-ben, és a különleges műveleti dandárhoz kerültem Szolnokra. Ezt követően rohamlövészképzésen vettem részt, pár képzést elvégeztem a NATO különleges műveleti központban, Belgiumban. Hogy akkoriban, amikor elhatároztad, hogy te belépsz a honvédség kötelékébe, akkor mi az, ami túl a fizikai részén vonzott ebben a szakmában? Nem tudom, ez egyáltalán szakmának nevezhető, vagy annál ez egy mélyebb, komolyabb elköteleződés még? Én úgy gondolom, hogy ez egy hivatás. Tehát, hogy nyilván én úgy gondolom, minden katona másképpen fogalmazza meg, de a helyes lelki beállítottság az az, hogy hivatásként tekintek erre, hiszen az eskümben is azt mondom ki, hogy az életem feláldozása árán is megvédem. És én ezt az esküt nagyon komolyan vettem. Ugye 2023-ban lettél a honvédség toborzó kampányának az arca. Az egyrészt emocionálisan neked milyen érzés volt, hogy ennek a szervezetnek te így meg is tudod jeleníteni, és veled azonosítják a nyilvánosságban? Kihívásként tekintettem rá. Egyrészt féltem is tőle. Korábban nem találkozhattunk ilyennel a Magyar Honvédségben. Tehát nem emeltünk ki egy katonát, akire azt mondtuk, hogy ő a honvédség arca, ő képvisel minket, mind fizikális megjelenésben, mind szellemileg, mind lelkületben. Abszolút, ahogy fogalmaztam, kihívásnak tekintettem. Próbáltam megfelelni annak a katonai etosznak, ami egyébként, vagy úgy fogalmaznám, hogy erkölcsi iránytű, ami minden katona szívében van, ennek megfeleljek. Egyszer megfeleljek abban a közvetített képben, amit a civil társadalom felé közvetítünk, és abban a képben, amit egyébként a katonák felé közvetítünk. És nem szerettem volna, hogy a kettő között óriási legyen a különbség. Hogyan nézett ki annak a folyamata, amikor megkerestek téged azzal, hogy te legyél a honvédség arca? Szolnokon dolgoztam, egy teljesen hétköznapi nap, mondhatjuk így, szolgálatban, és az irodámban csörgött a telefon, a miniszter sajtófőnöke hívott, és kérte, hogy másnap jelenjek meg Szalai Bobrovnicki Kristófnál, honvédelmi miniszternél. Nem tudtam, hogy mivel kapcsolatban. Egyébként az állomány illetékes parancsnokaim sem tudták, hogy miért kell egyébként oda mennem. Másnap felmentem. Először a honvéd vezérkar fogadott, majd utána mentem miniszter úrhoz. Az akkori katonai vezetés elég erőteljesen éreztette velem, hogy bármit is kér a miniszter úr, és arra én nemet mondok, akkor véget vetnek a katonai karrieremnek. Szóval így mentem be a miniszter úrhoz. Ez hogy nézett ki konkrétan ez az érzékeltetése? Konkrétan megfogalmazták majdnem így, ahogy mondtam.
nagyjából annyit tettek hozzá, hogy nem folytathatod a külföldi tanulmányaidat, nem mehetsz külföldre, igazából egy beosztásban töltöd el innentől kezdve a hátralévő karrieredet. Ez nagyjából így nézett ki. Miniszter úr felvázolta a tervét, hogy mit szeretne a ciklusa alatt egyébként elérni, mint számokban, hogy hány katonát szeretne, hogy szolgáljon a Magyar Honvédségen belül. Ehhez neki szüksége van egy nagy láthatóságú toborzó kampányra, és ő felkér engem arra, hogy én legyek ennek a toborzó kampánynak, vagy a Magyar Honvédségnek az arca ebben az időszakban. Azért nagyon izgalmas, vagy érdekes ezt hallgatni, hogy ez egy ilyen jó dolognak is tűnhet egyébként, meg egy megtiszteltetés valaki szempontjából, és hogy akkor miért kell ilyen módszereket alkalmazni, hogy közben meg rögtön egy ilyen lelki nyomás alá helyezem azt, akit egyébként egy közös munkára akarok imitálni. Én úgy gondolom, hogy van egy olyan fajta rossz szokás a honvédségben, ami remélem, hogy jövőben már nem lesz. Ez pedig az, hogy mindig azt jelentjük felfelé, hogy minden rendben van. És próbáljuk azt közvetíteni a döntéshozó felé, hogy úgymond én, mint parancsnok, és az alattam dolgozó állomány egyébként ugyanazt gondolja, itt minden rendben van, miniszter úr, az ön által kiválasztott katona azt csinálja, amit ön szeretne. És ezt a képet próbálják közvetíteni szerintem minden felsővezető a miniszter úr felé, még ha ez fedi a valóságot, még ha nem is fedi a valóságot. Ugye innen viszonylag rövid idő telik el, 2023-ban lettél a toborzó kampány arca, majd 2025-ben pedig benyújtottad a leszerelési kérelmedet, akkor azzal indokoltad ezt a Telexnek, hogy nem értettél egyet a Honvédelmi Minisztérium vezetési szemléletével, és nem tudtál azonosulni azzal a szervezettel, amelynek az arca lettél. Ez mit jelentett akkor konkrétan? Azt, hogy beadtam a leszerelési kérelmemet, és hogy fogalmazunk, hogy a tiszti hitvallásom hanyatlása, ez egy hosszú folyamat. Én úgy gondolom, hogy nagyban befolyásolta, hogy is fogalmazzam meg ezt, a miniszternek a döntései. A rendszer szintű változtatásai juttattak el engem ahhoz, hogy beadjam a leszerelési kérelmemet. Mert egyrészt közvetítenem kellett egy olyan képet a Magyar Honvédségről, ami abszolút nem volt valós, hogy itt minden rendben van, itt minden nagyszerű, gyertek és vonuljatok be katonának, igazából ez a jövő és a karrier. És közben láttam azt a katonatársaimon, akikkel együtt szolgáltam ezelőtt a feladat előtt, hogy mennyire szenvednek, és sorra adják be a leszerelési kérelmeiket. És éreztem ezt a fajta ellentmondást magamban, hogy de a legjobb bajtársaim egyébként le akarnak szerelni. Egyébként már ellenszenvesek is velem ezért, mert én azt közvetítem, hogy minden rendben van, pedig az ő katona sorsuk pedig egyre rosszabb napról napra. Az olyan érdekes, hogy akkor te kifejezetten a személyes felelősséget is éreztél amiatt, hogy a nyilvánosságban hát nem az a kép jelenik meg, és úgy hívnak be embereket a honvédségbe, hogy aztán utána ott kiderül, hogy nem úgy történik, ahogy te is mutatott például a képeken. Abszolút. Én azt gondolom, hogy a toborzó kampányt fel lehet egyébként különböző fázisokra osztani. Az nagyon erősen érződött, hogy a miniszter felé érkező feladatszabás az mi. Én úgy gondolom, a miniszterelnök sem más nem kért, egy bizonyos számot leírt az asztalra, ennyi katonát szeretnék. És valójában ezt a célt szolgálta a toborzó kampány. Az elején a toborzó kampánynak social media tartalmakat gyártottunk különböző social media felületekre. Ezek rövid videók formájában közvetített katonai üzenet, az érdeklődés felkeltésére, a hadseregünk bemutatására, az elmúlt időszakban mennyit fejlődtünk. A probléma az ott volt, hogy a miniszteri kabinet sajtóosztály egyébként szerintem nem rendelkezett kellő katonai tudással ahhoz, hogy ne csináljunk viccet magunkból. És én sokszor azt éreztem, hogy ezen videókban a szakmai hiányosságok miatt egyébként a legszebb hivatás humortárgya lesz. Mind a katonák részéről egyébként, mind pedig egyéb a civil állampolgárok részéről. Hogyha összehasonlítjuk egyébként a toborzó kampányunkat, akár megnézzük egy US Army, hogy nem kell messzebbre mennünk, egy amerikai hadsereg toborzó kampányát, a milyen kell, akkor azért óriási különbség van. És ezeket a szakmai kifogásokat, kritikákat mennyire lehetett egyébként házon belül jelezni, javítani, valamilyen konstruktív irányba terelni? Én azt gondolom, hogy
Volt, amikor sikerült érvényesíteni az akaratomat, és szakmaiságot vinni bele, volt, amikor nem. És nagyon nehéz egyébként olyan social media szakemberekkel együtt dolgozni, akiknek egyébként a siker az nézettségben valósul, meg a nézettségben látszódik igazából. Neki valójában nehezen magyarázod el, hogy igazából nem az elérés a lényeg, hanem a közvetítő üzenet a lényeg. És ez valójában egy nagy probléma volt. Ugye ezt a leszerelési kérelmet, ezt elutasították, és akkor úgy reagált a Honvédelmi Minisztérium a Telexnek a tavaly augusztusi cikke megjelenése után, hogy a nemrég századossá előléptetett Pálinkás Szilveszter a honvédség megbecsült katonája, akinek a legmagasabb kiképzést és nagyértékű külföldi tanulmányokat fizetett a honvédség. Éppen ezért és a háborús veszélyhelyzetre különös tekintettel Pálinkás századost a Magyar Honvédség vezérkari főnöke, Böröndi Gábor vezér-ezredes tatai hadműveleti tiszti beosztásba helyezte és megbízta egy fontos feladattal, amely teljesítését követően majd közös megegyezéssel leszerelhet a honvédségtől. Kezdjük ott, hogy elmondhatod-e azt, hogy mi az a fontos feladat, amivel megbíztak? Ezt a fontos feladatot a mai napig egyébként keresem, hogy mi lehet ez a fontos feladat. Lehet, hogy vezérezredes úr még gondolkodik rajta, vagy nem ért ide a feladat szabása hozzám. Semmilyen különleges feladat nem érkezett felém egyébként. Ez abszolút egyébként csak egy a sajtónak szóló, vagy médiának szóló üzenet volt kifelé. Tehát nem kapták konkrétan semmilyen különleges Semmilyen különleges feladatot nem kaptam. Egy teljesen általános beosztást. Azért egyébként, aki a katonasságban egyébként egy kicsit járatos, az ugye látja a bemutatkozó videómban, vagy egyébként abban, hogy mi a katonai hátterem, hogy én valójában felderítő vagyok. És hadműveleti beosztást kaptam. Egy páncélos dandárnál. Tehát ez a szakterülethez semmi közöm. Ez valójában egy száműzés, ez egyfajta büntetés. Igazából nem engedtek vissza Szolnokra, tehát leszerelni nem engedtek, és nem engedtek vissza Szolnokra, amire egyébként ki vagyok képezve, és úgymond az anya alakulatom, ahol egyébként szakmai szempontból, és az ország védelme szempontjából abban a beosztásban profitált volna belőlem a Magyar Honvédség a legjobban. És képes lett volna a képességemet elpazarolni egy teljesen más beosztásban, amihez nem is értek. Kaptál ehhez egyébként valamilyen időbeli információt, hogy meddig tart ez a különleges feladat, amiről ugye nem tudtad, hogy mi is pontosan, de hogy mikor jön el az a pillanat, amikor leszerelhetsz? Nem kaptam semmilyen. Igazából, ha ezen a szálon indulunk, akkor nem. De valójában ugye a miniszteri kabinet állományához tartoztam. Nekem a közvetlen főnököm a Margitai Beck Beáta, a kabinetfőnök asszony volt. Neki nyújtottam be a leszerelési kérelmemet, mint közvetlen főnököm, értelemszerűen ugye miniszter úr felé ezt továbbította. És az első reakció, ezt péntek délután adtam be, kaptam egy e-mailt valójában reakcióként. Most az e-mail tartalmát nem fogom kifejteni, de utána másnap már nem kellett bemennem dolgozni. Majd csak az ezután következő napon szóltak, hogy menjek be, kabinetfőnök asszony, ezt bementem. A leszerelési kérelmem első reakció a részéről az volt, hogy hazáruló vagyok. Ez a felettesed, vagy ez a... Igen, ez a kabinetfőnök. Megkaptam, hogy hazáruló vagyok, és mit képzelek magamról, a honvédelmi miniszter nem veszítheti el a honvédség arcát a választásokig. Úgyhogy rendelkezési állományba kerülök, átadnak Böröndi Gábor vezérezredesnek, hogy szolgáltat és alázatot tanítson nekem. És egyébként meg nem merjem azt mondani, hogy nem adatott meg nekem katonai karrier, mert sétáltam a miniszter mellett. Ez így szó szerint elhangzott. Ami azért érdekes dolog, mert hogyha ez van úgymond a politikusok fejében, hogy az a katonai karrier, hogy sétálhatsz egy miniszter mellett, akkor szerintem ez elég üzenet minden katona számára, hogy hogyan kezeli őket a rendszer. Erről egyébként, amikor meghallottad ezt a mondatot, akkor mit gondoltál? Jól tettem, hogy beadtam a leszerelési kérelmemet. Ezt gondoltam. Ugye a szervezeten belül az, hogy parkolópályára tesznek, és nem tudsz azon a területen tevékenykedni, ahol egyébként a legjobb szolgálatot tudnád nyújtani, azt lehet valamilyen formában jelezni egyébként, hogy hello, nekem nem itt lenne a helyem, hanem mondjuk Szolnokon? Hát ez már még hagy kanyarodjak vissza egy pillanatra a kabinetfőnök asszonyhoz. Tehát, hogy
Nyilván a leszerelésemet követően miniszter úrral is beszéltem, Szalai Bobrovnicki Kristóf honvédelmi miniszterrel, aki a leszerelési kérelmemet egyfajta politikai helyezkedésnek vette, ami azért érdekes számomra, mert egy átlagos százados vagyok, én politikailag nem tudok helyezkedni, majd megkaptam, hogy én vagyok Magyar Péter és Ruszin Szendi Romulusz, és hogy rossz stratégiai szintű döntést hoztam ezzel, hogy oldalt választottam. Szolnokra valójában azért nem engedtek vissza, mert a Magyar Honvédségen belül is feltételeznek olyan pontokat, akik mondjuk Ruszin Szendi Romuluszhoz hűségesek. Én ezt abszolút hülyeségnek tartom. Tehát, hogy katonák egyáltalán nem politizálnak. Egyik oldal mellett sem állnak. Én úgy gondolom, szolgált teljesítés közben az, hogy a magánéletben mi a véleményük, vagy melyik oldalt választják, az abszolút magánügy. Úgyhogy ilyen céllal, hogy Szolnok és a különleges műveleti dandár egy Tisza-sziget, vagy egy Ruszin Szendi Romulusz sziget, én úgy gondolom, hogy ez rendkívül sértő. Egyébként Szolnok mitől különleges? Benne van a nevébe, leginkább nem. Igazából a különleges műveleti dandár. Szolnok azért különleges, mert ha úgy vesszük, van ez a példa, amit egyébként sok helyen szoktunk használni, hogy az a Lándzsa hegye. Ott vannak a legjobban felszerelt és a legjobban kiképzett katonák. Azért itt megjegyezném, hogy a Magyar Honvédség viszonylatában a magyar különleges műveleti dandár a többi alakulathoz képest jól fel van szerelve. De egyébként NATO viszonylatban én úgy gondolom, hogy a sor végén vagyunk. Előszeretettel használja egyébként a minisztérium a különleges műveleti katonákról és rohamlövészekről készült képeket, mert rendkívül vonzó, rendkívül, ahogy a katonák szokták mondani, szexinek néz ki. De valójában sok esetben ezek a katonák saját maguknak veszik meg a felszerelést, ami szerintem elkeserítő. Tehát, hogyha egy bizonyos szint fölé akarnak emelkedni szakmailag, akkor bizony be kell ruházni arra, hogy megveszed a saját felszerelésre. Az én saját felszerelésem például 1,5 millió forint, a sisaktól kezdve a mellényen keresztül, még egyébként a fegyvererősítő különböző optikák is a sajátom, mert egy bizonyos szint fölött már nem tudnám ellátni maximálisan az adott feladatot azzal az eszközzel és azzal a rendszerrel, amit egyébként a Magyar Honvédség biztosítani tud. Itt van rajtam ez az egyenruha, egyébként ez is a sajátom. Ha már elhangzott egyébként ez a politikai szál, amit ugye maga a miniszter is pedzegetett neked, egyfelől annak, hogy a Ruszin Szendi Romulusz ilyen politikai szerepvállalása lett, annak milyen volt a te megítélésed szerint nem tudom, az optikája, vagy a fogadtatása a honvédségen belül? Én úgy gondolom, hogy a honvédelmi minisztert kizökkentette az egyensúlyából Ruszin Szendi Romulusz, és abszolút egy csőlátás alakult ki a fejében. Tehát mindenhol Ruszin Szendi Romulusz követőit látta, mindenhol őket akarta írtani, és minden áron a létező összes szabályszegést lehetőleg visszamenve akár 5 évre mindent rá akart húzni, amit csak lehetett húzni. Ami azért felvet kérdéseket az emberben. Én úgy gondolom, hogy a részéről van egy szakmai féltékenység, mert valójában a honvédelmi miniszternek azelőtt, miatt elvállalta ezt a miniszteri beosztást, semmilyen szakmai előképzettsége nem volt. Semmilyen katonai tapasztalata. És most itt megint kiutalnék Amerikára, ugye ott is tanultam majdnem közel 1 éve. Nézzük meg, hogy Donald Trump adminisztrációja milyen honvédelmi vagy védelmi minisztert választ. Pete Hegseth, katonai tapasztalattal rendelkező, legalább 4-5 missziót megjárt, Irak, Afganisztán. Tehát látszik az, hogy ez egy olyan miniszteri szék, ahol nem lehet beültetni úgy valakit, hogy nincsen katonai szakmai tapasztalata. Vagy egyáltalán fogalma a hadseregről. Mert valójában hiába ültetsz magad mellé jó katonai tanácsadókat, honvédelmi miniszterként, hogyha egyébként a kérdést sem érted, amiben dönteni kell. És ez egy kardinális dolog, én úgy gondolom. Tudsz egyébként arra valamilyen példát mondani, vagy akár konkrét emléket, hogy mondtad, hogy mindenhol a Ruszin Szendi Romulusznak az embereit látta, vagy kereste, hogy ez hogyan nyilvánult meg, vagy miben látod felfedezni?
Emlékszem, hogy feltett nekem egy kérdést, mikor beadtam a leszerelési kérelmemet, és akkor is azt pedzegette, hogy szerintem mi a különbség egy olyan honvédelmi miniszter között, aki mondjuk előtte vezérkarfőnök volt, és milyen különbség a között, aki üzletember volt korábban. Nem egyszerűen azt válaszoltam, hogy akinek van katonai tapasztalata, az érteni fogja, és tudni fogja irányítani az alárendelt szervezetet. Én ezt az egy előnyt látom. Nem látom előnyét annak, hogy valaki üzleti kapcsolatokkal, üzletemberként ül be egy honvédelmi miniszteri székbe. Egyszerűen nincs valóság alapja. Nem alátámasztható semmivel. És erről ő mit mondott? Elfogadta. Bólintott, és utána elköszöntünk egymástól. Én úgy gondolom, nem követtem minden egyes elemét annak a Rusin Sandy, Romulus ellen indított úgymond karaktergyilkosságnak, amit láthattunk a médiában, de az biztos, hogy a katonák többsége nem azon az állásponton van. Tehát őt ismertük vezérkarfőnökként, és... Tehát nem értettek egyet azzal, amit vele kapcsolatban megfogalmaznak a kormánypárti nyilvánosságban. Igen, abszolút. És egyébként valójában meg is tudta védeni magát, mert igazából egyik vádat sem sikerült bebizonyítani ellene. Ugye mondtad, hogy ezt a Tisza-szigetnek nevezi Szolnokot, vagy hogy ez így elhangzott, meg hogy ilyen tisztás embereket keres. Azt nyilván muszáj megkérdezni ezen a pontján is az interjúnak. Nyilván téged ezzel fognak majd valószínűleg támadni, kritizálni jobb esetben, hogy neked van-e valamilyen tisztás kötődésed, akár, nem tudom, érzelmileg, vagy konkrétabb szinten? Nincsen. És én tartom magamat ahhoz egyébként, hogy katona ne politizáljon, és ahhoz is tartom magam, hogy egy miniszter ne sodorjon bele semmilyen politikát a katonaság életébe és a katonák életébe, és ne politikai nézetek alapján ítélje meg őket. Ez egy nagyon fontos dolog, én úgy gondolom. Ugye te a Honvédelmi Minisztérium állományában ugye közvetlenül a Szalai Bobrovnicki Kristóf alatt dolgoztál. Ugye arra már mesélte, hogy ez hogyan történt meg ez a megkeresés, meg hogy hogyan kerültél oda, de hogy mondjuk vele akár a közös munkára milyennek emlékszel vissza, vagy mennyire volt ez egy közös munka valójában? Szakrafelásként dolgoztam, tehát én úgy gondolom, hogy annál az asztalnál ültem, ahol egyébként a legfontosabb döntések megszületnek. Én igazából azt gondolom, hogy a vezetésről azt gondolom, hogy a legegyszerűbb egyébként úgy megítélni, vagy rátekinteni arra, hogy egyébként alkalmas ő arra a beosztás betöltésére, hogy úgy tekintsünk rá, mint az országvédelem első embere. Én azt gondolom, hogy ahhoz elemezni kell és látni kell ezt az elmúlt 4 évet. És akkor, amely engeded, akkor 2023-ra visszaugranék. 2023. január 17. Ugye akkor történt a Fiatalítás nevű folyamat, ahol valójában a honvédelmi miniszter az alakulat parancsnokokat és a katonai felsővezetőket egy Bálnában tartandó évértékelőre meghívta. Ez azért volt érdekes, mert ugye nem közölték az állományai valójában miért mennek oda. Ami történt, hogy megnyitotta az évet a honvédelmi miniszter, Rusin Sandy Romulus számára átadta azt a borítékot, és feladatot szabta neki, hogy hirdesse ki ezeket a neveket, akiket ugye a Magyar Honvédségtől ki fognak rúgni. Ez azért érdekes, mert ezt követően a honvédelmi miniszter otthagyta a rendezvényt, és elhagyta a piszkos munkát Rusin Sandy Romulusra. És felmerül bennem a kérdés, hogy ilyen egy felelősségteljes honvédelmi miniszter, hogy a jó döntésekért vállalja a felelősséget, a rossz döntésekért pedig keresi bűnbakot. És szerintem egy fiatal tisztnek, mint én, és egyébként a többi fiatal tiszttársaimnak is egyébként ez a tiszti hitvallásában nem fér bele. Mert mi azt tanuljuk, és azt próbáljuk egyébként közvetíteni a katonáink felé, hogy mi felelősséget vállalunk értetek. Minden egyes tettünkért felelősséget tartozunk. Legyen az jó vagy rossz döntés. Ezt követően egyébként én azt gondolom, hogy a fiatalítás szerintem az csak egy,
hogy is fogalmazzam, a civil társadalom felé volt egy üzenet. Azt azért tudni kell, hogy 2019 óta veszélyhelyzet van. Mi azt jelenti, hogy a katonák nem tudnak leszerelni, és nem tudják otthagyni, úgymond a katonai szolgálatot nem tudnak elszakadni a Magyar Honvédségtől. Ami azt eredményezi, és erre még rájön az, hogy nincsen szolgálati nyugdíj. Ami azt jelenti, hogy más NATO tagállamokkal szemben egyébként, itt nincs az, hogy 20 év szolgálat, 25 év szolgálat után nyugdíjba lehet menni, itt 65 éves korig kell dolgozni. Tehát felfelé valójában a beosztások rendszere személyileg tevítődik. Mindenféleképpen kellett egy megoldás erre, és ez a 8/2023-as kormányrendelet volt, amivel valójában igazából indoklás nélkül kitehetünk embereket úgymond az utcára. Ami azért volt fontos, mert hogyha azt veszed számításba, hogy felfelé telítődnek a beosztások, eddig azt úgy tudtuk megoldani, hogy tegyük fel, nekünk szükségünk volt, bebizonyosodott, hogy mondjuk ez a vezető, ez alkalmatlan a beosztására, vagy mellette csináltunk egy ugyanolyan erősségű beosztást, ugyanazért az illetményért, de kivettük abból a felelősségteljes beosztásból, mert alkalmatlan volt, vagy pedig felfelé buktattuk. Ez a másik opció, de így meg tudtunk válni azoktól az emberektől. Valójában igazából a honvédelmi miniszter a fiatalítás címszóval azt csinálta, hogy a kulcsfontosságú felső vezetői pozíciókban lévő emberektől megszabadult. Én azt gondolom, hogy ők voltak az utolsó felsővezetői generáció, ezredesi és tábornoki állomány, akik még önálló véleménnyel, önálló gondolatalkotással is rendelkeztek, és nem bólogattak minden felülről érkező parancsra. Na most a fiatalítás követően egy újfajta vezetői kiválasztási modell jelent meg. Ami azt jelenti, hogy a katonai felsővezetői pozíciókban többé már nem volt kritérium az, hogy valaki értsen a munkájához, tehát a szakmai kompetencia, leegyszerűsítve a lojalitás volt a legfontosabb. Tehát valójában a fiatalítás 2023-ban ez valójában előkészítette azt a terepet, amivel később egyébként úgymond a tervét megvalósíthatta a honvédelmi miniszter. Tehát semmelyik parancsnok nem fog az utamba állni. Mert mindenki lojális hozzám, azokat ültettem a megfelelő székekbe. Ugye azt említetted, hogy az ő kompetenciáinak a megítélésénél ugye azt kell megnézni, hogy mit csinált az elmúlt 4 évben. Most ugye említettél egyet, a fiatalítást, aminél elmondtad, hogy az milyen célt szolgált szerinted, de hogy még az összképnek az értékeléséhez miket érdemes szerinted átvenni? Valójában úgy gondolom, hogy tovább kell mennünk az időben, hogy igazán azt lássuk, hogy valójában mik azok a hiányosságok, és milyen döntéseket hozott, és milyen rendszer szintű problémák keletkeztek ezáltal a Magyar Honvédségen belül, mivel eljutottunk most 2026-ban oda, hogy ennél nagyobb morális mélypont a Magyar Honvédség történelmében még nem volt. És ennyibe adott leszerelési kérelem sem. Úgy jutottunk el ide, hogy 2024-ben folytatódott, ugye a honvédek jogállásáról szóló új kormányrendelet került bevezetésre. Itt valójában a katonák túlórájának a kifizetését eltörölték, ami egy óriási probléma volt. Rengeteg olyan szakterület van a Magyar Honvédségen belül, akik mondjuk hétvégén is dolgoznak, akiknek egyébként annyi szolgálati idejük van, hogy egyébként nem lehetett máshogy megoldani, ez túlóra formájában kompenzálta számukra a honvédség. Ez bizonyos esetekben egészen elment odáig, hogy ez az egy intézkedés, vagy ez az egy dolog, hogy nem fizetjük ki a túlórát, ez bizonyos katonáknak 150-200 ezer forintot is jelenthetett havonta a bérkiesést. Beszélek a rendészekről, beszélhetek a díszelgőkről, beszélhetek a különböző katonai nagygépek vezetőiről, tehát hogy ez egy nehéz ügy volt. Amit ide kiemelnék, hogy a pótlékok eltörlése a következő. Rengeteg katonai pótlék volt, ami az alapilletményünkre ráépült. Ezeket is eltörölte. Ugye a pótlékoknál kiemelném szerintem a legfájóbb gyakorlatos pótlék, de egyébként minden szakterületnek meg volt a saját pótlékja. A gyakorlatos pótlék például, tehát hogyha a katona kimegy mondjuk 2 hétre táborfalvára, tegyük fel, a bokorban fázni és ázni, akkor legalább naponta a bruttó 10 000 forintot kapott, ezért kiment 2 hétre, akkor az bruttó 140 000 forint, ugye ez is elvesztett. Tehát ez a rendelkezés, ez valójában, ez a kormányrendelet,
ezt csak elvett a katonáktól, és nem adott hozzá semmit, ugye? És bocsánat, de ezeket hogy fogadták a katonák egyébként? Hogy fogadtátok? Nagyon rosszul fogadtuk. Nyilván én a kabineten dolgoztam, és nem a tényleges végrehajtó állománynál, de megszokott a szívem, amikor ezeket hallottam egyébként, hogy milyen körülmények uralkodnak a hadseregen belül. Közben én a kamera előtt pedig előadom azt, hogy itt minden rendben van, és gyertek, vonuljatok be katonának. És ezeket te egyébként jelezhetted a miniszter felé? Az ilyen aggályokat? Én úgy gondolom, hogy a megfelelő csatornákon eljutott hozzá az információ. Az mit jelent? Megfelelő úton eljutott a miniszterhez az információ, de szerintem nem abban a formában, amiben kellett volna. Nem olyan szinten. Hogy jelezhették neki. Én azt gondolom, hogy a vezérkar főnök lehet, hogy nem feltétlen jelezte az aktualitást és a valóságot, hogy nem annyira rossz a helyzet. Felfelé mindig azt jelentjük, hogy minden rendben van, mert különben a székünk veszélybe kerül. Ez egy nagyon fontos dolog. Úgyhogy lehet, hogy nem kapta meg azt a valóságos képet arról, hogy egyébként ez a morális mélypont, ez valójában milyen mély. Mondjuk azért ebben, hogy mondjam, józanésszel is talán bele lehet gondolni, hogyha ilyen jelentős kompenzációkat vesznek el az embertől, akkor hát attól nem lesz boldog. Tehát azért azt gondolnám, hogy a miniszter egy értelmes ember, tehát ezt a következtetést ezt azért le tudja vonni akár magától is. És ettől függetlenül pontosabban ezekre ráépülve még ugye eltörölték a szabadságot, mint olyat szolgálatmentesség van, ennek az éves száma csökkent. A másik fontos dolog, hogy bevezette a sávos illetményt, ami lehet, hogy egy versenyszférában tevékenykedő cégnél ez mondjuk pozitív hatással van a profitra, mert az emberek mondjuk egy mérhető teljesítmény alapján több pénzt tudnak hazavinni, de ilyen nincs máshol a világon sehol, csak itt. Tehát, hogy ez azt jelentette, hogy X beosztásban szolgáltat teljesítő katona vagyok, akkor nekem meg van állapítva, hogy ez az alsó határom, amit kaphatok, és ez a felső határom, és az állomány illetékes parancsnok dönti, hogy egyébként ezen belül én mennyit kapok. Ami egyébként abszolút szerintem mérhetetlen. Tehát, hogy mi alapján mérem a logisztikus, mi alapján mérem mondjuk a felderítőt, mi alapján mérem a tüzért. Ez abszolút egy nem egységes rendszer. Továbbá túl nagy hatalmat ad szerintem az alakulatparancsnokok kezébe. Mert akkor nem azt érzi a katona, hogy a Honvédelmi Minisztériumtól jön a fizetésem, hanem az alakulatparancsnoktól jön a fizetésem, én valójában őt szolgál, mert tőle jön a pénz. És ennek megvan a veszélye, hogy kialakulnak úgymond kis királyságok a honvédségen belül, fejedelemségek, ami szerintem abszolút káros vezetés szempontjából. Leszerelési kérelmeket is említetted, hogy azt mennyire lehet számszerűsíteni? Ugye azt mondtad, hogy ennyi nem volt még soha. Ezt most nehéz lesz kimondani, de én úgy gondolom, hogy olyan sok leszerelési kérelem van beadva, és annyi kiábrándult katona, hogy a Magyar Honvédség és az országvédelem az addig létezik, amíg a háborús veszélyhelyzet fent áll. Amint ezt feloldják, mindig le fog szerelni, és a védelmi képességünk az közelíteni fog a nullához. Ez mit jelent a számok szintjén akár szerinted? Nem szeretnék számokat mondani ezzel kapcsolatban. De ez jelentős mennyiségű. Nem azok a katonák fognak leszerelni, akik egyébként mondjuk az irodában dolgoznak, vagy esetleg a harckiszolgáló személyzet, vagy a harctámogató, hanem a harcolóbeosztású katonák. Ugye feltételezem, hogyha ezt így ebben a formában tehát látod, akkor azt gondolnám, hogy ezzel tisztában lehet akár a honvédségnek a vezetése is, hogy itt azért van egy ilyen összefüggés, hogyha megszűnik a veszélyhelyzet, akkor a leszereléseknek a száma az itt nagyon komoly problémát okozhat. Én úgy gondolom, hogy ez a honvédség vezetése, itt mindig a vezérkarfőnököt értem alatta, Bőröndi Gábor vezérezredes. Én azt gondolom, hogy hogy áll hozzá a honvédség vezetése, hogy áll hozzá a honvéd vezérkar, vagy a honvéd vezérkar főnöke. Én úgy gondolom, hogy kétféle vezérkar főnök létezik. A vezérkar főnöki szék szerintem ez a legnagyobb kihívás. Kétféle vezérkar főnök létezik. Az egyik vezérkar főnök, én úgy gondolom, hogy a felülről érkező politikai úgymond befolyást vagy szándékot háríthatja, hogyha az rombolja
a magyar honvédséget, vagy a katonák életét. Ezt megpróbálhatja elhárítani, elterelni, megváltoztatni, annak érdekében, hogy védje a magyar honvédséget egy olyan politikai nézettel szemben, ami abszolút rombolná a védelmi képességünket, de ezzel kockáztatja a beosztását. És van a másik fajta vezérkarfőnök, aki abszolút felett hajt a politikai vezetés irányába, és mindent végrehajt, ami felülről érkezik, legyen az bármilyen romboló a magyar honvédség rendszerét tekintve, de ezzel megőrzi a székét. Ez a kettő van. És most el lehet gondolkodni azon, hogy Böröndi Gábor vezérezés melyikbe tartozik, és az előző kettő, aki el lett távolítva, a Ruszin Szendi Romulusz, vagy Koromal tábornagy melyikbe tartozott. Ugye a választások előtt osztotta ki a kormány a fegyverpénzt, vagyis hát utalta el a fegyveres testületek, szervezetek dolgozóinak. Ennek, amit te láttál a honvédségen belül, milyen szerinted a megítélése ennek az intézkedésnek? Ennek egyáltalán nem volt olyan pozitív hatása, mint mondjuk a 4 évvel ezelőttinek. Mint ahogy elmondtam, ugye a HJK következtében, az új kormányjelenet következtében rengeteg mindent elvettünk tőlük. Tehát most valójában visszakapták azt, amit elvettek. Semmivel nem lett több. És valójában szerintem ennek semmilyen pozitív hozadéka nem volt, pont emiatt a katonai morálra. Hogy van akár olyan interpretációja mondjuk a seregen belül, hogy azért ez mégiscsak egy ilyen politikai szándékot tükröz, és hogy ezzel akarják effektíven megvenni a katonáknak a szavazatát? Abszolút. A katonák nem hülyék, pontosan tudják, hogy ennek mi a célja, én úgy gondolom. De azt, hogy megváltoztassák a jelenlegi honvédelmi minisztérről alkotott képet, ez a fegyverpénz, ez már kevés hozzá, és ez már túl későn volt. És milyen ez a kép egyébként? Amit valójában gondolnak szerintem a katonák a honvédelmi miniszterről, hogy egyszerűen nem ért hozzá. És szerintem bíznak a változásban. Ugye Alaponyi Zsolt nyilatkozta azt nem annyira régen a Telexnek, ugye a rendőrségnek volt korábban az egyik arca, hogy ő úgy gondolja, nyilván ez az ő személyes benyomása, hogy a rendőröknek a 90%-a szerintem nem a Fidesz fogja támogatni a választáson. Anélkül, hogy ilyen konkrét ilyen számokba belemennénk, nyilván, hogyha akarsz, akkor persze lehet mondani konkrétumot is, de hogy szerinted általában milyen a megítélése mondjuk a jelenlegi kormányzatnak? Én úgy gondolom, hogy ez a 90% ez reális a magyar honvédségen belül is. Mennyire politizálnak a katonák egymás között? Hát a választások közelettével szerintem egyre többet. Nem is azt gondolom, hogy politikai vita van a katonák között, mert egyébként nem lehet. Ezt azért szeretném megjegyezni, hogy szolgálati időben, szolgálati szabályzat szerint egyébként nem lehet politizálni. Nyilván azért gondolom, munkaidőben is megosztják egymással véleményeket, de én azt gondolom, hogy a többség egységes véleményen van. Tehát politikai vita, politizálás nincs jelen. Igazából mindenki várja a választást. Nincs is olyan félelem egyébként? Csak megmondtad, hogy azért egy véleményen vannak, hogy mégiscsak egy ilyen nagyon erős politikai vezetés van számos területén az államgépezetnek, hogy fú, hát hogyha én ezt elmondom, és megtudják rólam fent, vagy akár a parancsnokom, vagy a felettesem, akkor pont itt a Tiszapárt megjelenése utáni hangulatban, ahogy te is utaltál rá, hogy mindenhol a Ruszin Szendi embereit kereste a tárcavezetés, hogy akkor inkább így kevésbé merik felvállalnia, akár ilyen magánbeszélgetésekben is. Nem gondolom. Azért az igaz a jelenlegi vezérkarfőnökre, hogy az alakulatparancsokon keresztül kézi vezérléssel próbálja irányítani úgymond a katonai berkeken belül a véleménynyilvánítás mondjuk lehetőségeit, határait. De szerintem sok katonánál már annyira betelt a pohár, hogy egyébként ezt egyáltalán vállalnák. Főleg, hogy a többség ugyan akar szerelni. Mielőtt beszélnénk még a veszélyhelyzetről részletesebben, ugye itt most sok állítás elhangzott a honvédelmi miniszterrel kapcsolatban. Tudsz akár jót mondani az ő 4 évéről? Tehát amire viszont azt mondod, hogy azért ez az intézkedés, ez úgy hellyel közel legalább, de rendben volt? Olyan döntést, amivel katona szakmailag kiegyezek, olyat nem tudok mondani. Azért az egy súlyos állítás. Ez súlyos állítás. És egyébként ezt még kiegészíteném azzal is, hogy nem gondolom, hogy a magyar honvédség történelmének, vagy a honvédelmi minisztérium történelmének volt ennyire rossz miniszter. És egyébként
azt is vállalom, hogy bárki, aki nézi ezt a videót, hogy a szavaim hitelességet nyerjenek. Manapság már majdnem mindenkinek a mozgás közöttében van egy katona, akár legyen az egy családtag, legyen egy rokon, vagy egy távoli barát. Kérdezze meg a katonát arról, amit elmondtam itt ebben a videóban. És azonnal hitelességet fog nyerni minden szavam. Tehát akkor te nagyon magabiztos vagy azzal kapcsolatban, hogy ahogyan te érzed és te látod, az egy bőven többségi álláspont. Abszolút. Lassan 4 éve háborús veszélyhelyzet van Magyarországon. Ez a katonákra a konkrét életük szintjén milyen plusz feladatokat tesz? Valójában az, hogy veszélyhelyzet van, ugye feladatorientált vezetés, ami azt jelenti, hogy nincs munkaidő. A katonák akkor mennek haza, akkor vége van a feladatnak. Ami azért valljuk be, egy abszolút tervezhetetlen élet valójában. Tehát a katonák is szeretnének családot, szeretnének gyereket, szeretnének otthon lenni a gyerekeik mellett, miközben azok felnőnek, és abszolút tervezhetetlen. Tehát a katonára a családban belül úgy gondolom nem lehet számítani, mint mondjuk családapa vagy családanya. És ezzel valamilyen szinten egyetértek, mert vállalta ezt a szolgálatot, vállalta ezt a hivatást, hogyha a hazavédelmi érdekében ő folyamatosan készen áll. Csak hogy a másik oldalon mit kap ezért cserébe. Tehát, hogy azért, ha elmegyünk vidékre, különböző helyőrségekbe, vagy esetleg nem is vidékre, azt fogalmaznám, hogy alacsonyabb rendfokozatú katonák mennyi pénzt keresnek ezért. Mondjuk mondok egy példát, legyen az legénységi rendfokozat, 300 000 forint nettó. És akkor ebben benne van az, hogy kiszámíthatatlan az életem, nem tudok otthon lenni a családom mellett, havonta 2-szer legalább 1 hetet töltök egy gyakorlótéren, ahol ázok, fázok. Egyébként olyan élelmezésen vagyok, hogy egy fehér szatyorba kapok a gyakorlótéren 1 kilogramm fehér szeretett kenyeret, meg 2 darab konzervet. Ebben is egyébként úttörőek vagyunk a NATO-n belül, tehát egy szakmai élelmezési csomagot nem tudok összerakni, vagy nem tudok kapni, amivel egyébként mondjuk ilyen alapvető harcászati körülményeknek megfeleljek a telepen, ami azt jelenti, hogy berakom a zacskó kenyeret a hátizsákomba, amit valószínűleg az ellenség 100 méterről fog halni egyébként este, vagy előveszek egy bármilyen műzliszeletet, tehát hogy ezek alapvető harcászati követelmények, amik egyébként meg tudnák védeni az életemet, mondjuk ha olyan van, tehát hogy azért rejtetten tudjak már megközelíteni valamit úgy, hogy nem zörög benne a honvédségi hideg élelmezési csomag. De egyébként nem kell messzebb mennem, már a katonák annak is örülnek, ha kapnának egy olyan egyenruhát, ami nem szakad el, tehát szakadásálló, lángáló, megvédi az életüket, harcászati minőségű. Ilyenünk sincs. Van, hogy leülünk benne az irodába, és elszakad. Tudom, hogy több egyére térek vissza erre, de hogy ezt így hallgatva, ez annyira extrémnek hangzik egyébként egy katona esetében, vagy katonák esetében, hogy csak így próbálom valahogy megérteni, hogy lehet az, hogy ilyen alapvető problémák vannak, és hogy ez nem jut feljebb, vagy nem jut egy olyan szintig a minisztériumon belül, hogy azt mondják, hogy jó, akkor ezen változtatunk, és mondjuk a katonáknak lehet, hogy elvettünk tőlük egy csomó pénzt, de legalább akkor legyen rendben a felszerelése, az ellátmánya, stb. Én úgy gondolom, hogy amikor a haderőfejlesztés vagy a haderőreform stratégiai szintű tervezése történt, akkor valójában felülről kezdtünk el építkezni. Tehát a miniszter úgy állt neki, hogy én adok nektek egy katonai identitást, ti vagytok a huszárok, ez egyébként egy ilyen berögződése, hogy keres nekünk egy korszakot a magyar történelemben, és akkor majd ő megmondja, hogy ezek vagyunk mi mától, elnevezi az alakulatainkat. Tehát valójában felszínes. Tehát valójában kívülről próbált adni nekünk egy képet, ahelyett, hogy egyébként a rendszer gyökereiben bújó problémákat kezelte volna, és épített volna egy alapvázat. És utána erre, mint egy ilyen égkitményt ráhelyezett volna egy katonai identitás koronát. Hogy rendben, meggyőződtem arról, hogy megvan a szolgálat teljesítéshez szükséges alapfeltételetek, és most itt nem megyek bele abba, hogy milyen felszerelés van a katonának, milyen egyenruha, infrastruktúra. Nem fejlesztettünk, és nem újítottunk fel laktanyákat. Ugye ez egyik problémája annak, hogy a plakátok hasznosak voltak addig, és betoboroztuk a laktanya kapujáig egyébként a fiatalt, de nem tudtuk megtartani. Mert onnantól kezdve látja a valóságot. És a
toborzó kampány plakátjain azt látja, hogy itt a legkorszerűbb fegyver, a legkorszerűbb mellény, a legkorszerűbb sisak, a legkorszerűbb körülmények, de valójában nem ez a valóság. Egy csatornaszag van a folyosókon, oda penészes, zuhanyzó, penészes szálláshelyek, tehát olyan körülmények vannak egyébként, hogy meglátja a fiatal, és sarkon fordul, és elmegy inkább mondjuk valamelyik áruházlánchoz, árufeltöltőnek, ahol kétszer annyi pénzt keres, látja a családját, hazamegy 4-kor, abszolút tervezhető az élete, és tiszta munkakörülmények várják. De ez egy tömeges jelenség volt, hogy toborzó kampány hatására jelentkeznek, majd néhány hét vagy néhány hónap után pedig leszerelnek, vagy hát megszüntetik a jogot? Abszolút igen, mert ugye azt látni kell, hogy egy 3 hónapos próbaidő van, az alatt leszerelhet a katona. Azt mondhatja, hogy köszönöm szépen, ebből nem kérek. Mert valójában lejár a 3 hónap próbaidő, akkor utána a veszélyhelyzet szabálya rá is értendő. Tehát nem fogja tudni utána otthagyni a katonaságot addig egyébként, amíg a veszélyhelyzet fennáll. De most ugye ez az elején probléma volt, hogy elmennek, és láthattuk azt a szintén nagy láthatóságú kampányt, ez az Embert a vasra 1-2-3, ahol igazából egy fix fizetéssel történt a toborzás. És ennél nagyobb bérfeszültséget még soha senki nem generált. Ugye ezt úgy kell értelmezni, hogy betoboroztuk a 18 és 25 év kor közötti fiatalokat, bruttó 737 000 forintért, tehát még ráadásul SZIA-mentesek is. Valójában mi történt? Felvettük őket 5 hetes alapkiképzés után erre a beosztásra, bruttó 737 000 keresett, 2-szer annyit, mint ugyanabban a beosztásban dolgozó katona, aki ugyanazt csinálja már 20 éve. És képzeljétek el, hogy ez a valóság. Tehát ez a valóság. És ennek milyen volt a megítélése katonák körében? Óriási ellenszám, óriási bérfeszültség a katonák között. Tehát ilyet soha senki nem csinált. Képzeljük el, ez hogyan néz ki neki a civil életben. Van egy civil multi, felveszünk egy gyakornokot, 5 hét után 2,5-szer annyit keres, mint a 20 év volt dolgozó középvezető. És a középvezető joggal mondja azt, hogy jó, hát köszönöm szépen, elmegyek innen, itt hagyom ezt a céget. De nem tudja megtenni a honvédségben, mert veszélyhelyzet van. Tehát le kell nyelnie, ez van, kész. És akkor vannak olyan helyzetek, hogy ennyire eltérő státusszal érkező, vagy háttérre érkező emberek, meg különböző bérekkel, de hogy azért mégiscsak együtt kell működniük, vagy egy laktanyában szolgálnak, vagy azért ezek valamennyire el voltak választva egymástól? Hát a kiképzés alatt mindenképp el voltak választva. Nyilván az állományilletékes parancsoknak nehéz feladat, hogy egyébként ezt a bérfeszültséget tudja kezelni az állományon belül, de én úgy gondolom, hogy a katonák elsősorban nem a bevonuló állományt hibáztatták, akik ezt a pénzt megkapták, ezt a magasabb illetményt, hanem értelemszerűen a honvédelmi minisztert, mert ez az ő döntése volt. Még arra akartam visszatérni, hogy a munkaidőnek a meghosszabbodása az hogy néz ki egyébként úgy a gyakorlatban, hogy elkezdődik egy munkanap, mert ugye, hogy nincsen megmondva, hogy akkor most meddig fog ez tartani, és akkor mondjuk délután közlik, hogy még 8-ig bent kell maradni, vagy gyakorlatban ez néz ki. Tehát, hogy igen. Tehát, hogy lehetséges, hogy mondjuk kapunk egy feladatot reggel, azt elvégezzük, lehet, hogy délután 3-ra, és akkor jön be egy másik feladat, amit meg kell csinálni, amit lehet mondjuk este 8-ig, este 10-ig kell csinálni, akkor parancsértettem, végrehajtom. De milyen feladatok lehetnek ezek szerint? Lehet, hogy éppen délután 3 óra van, és jön egy olyan feladatszabás, hogy akkor délután 5-kor a miniszterelnök utasítása alapján kritikus infrastruktúrát fogunk védeni. És aznap nem megyünk haza munkából, elmegyünk, és akkor círegünk a Paksi Atomerőmű körül. Milyen lett a megítélése egyébként szerinted ennek a konkrét intézkedésnek? Ezt nagyon nehéz megítélni. Én azt gondolom, hogy kérdések vannak a katonák fejében. Mert valójában védelmezni kell egy energetikai kritikus infrastruktúrát. De ki elől? Ki az ellenség? Tehát a katonát akkor vettem be, hogy van ellenség. Ki? És akkor felmerül a katonába a kérdés, hogy rendben, de mi az ellenségképünk? Most az oroszok jönnek? Vagy az ukránok jönnek? Vagy ki? Mert értelemszerűen egyébként, hogyha van egy ellenségképünk, akkor arra úgy készülünk, megnézzük azt, hogy egyébként az adott nemzet hogyan harcol, mik az adott haditechnikai eszközeik, amivel egyébként fel kell venni a versenyt, vagy ami szemben harcolni kell. Nem tudják a katonák, hogy mi az ellenségkép. Ami egyébként, hogyha azt nézzük, és azt mondjuk tegyük fel a kormány, hogy de katonák, védjétek meg a kritikus energetikai infrastruktúrát mondjuk az ukránok ellen, az nekünk szintén egy furcsa dolog, mert most az ukránok felkeltek reggel, és úgy döntöttek, hogy az utolsó állampolgárig elpusztulnak. Mert mi a NATO vagyunk. Itt most nem Magyarországot támadjátok meg, hanem NATO tagállamot, holnap az egész országotokat elpusztítjuk. Tehát, hogy
nem értjük, hogy miért hoznának ilyen döntést mondjuk az ukránok, hogy megszűnnek létezni. Tehát akkor annak azt, hogyha jól veszem ki a szavaidból, nem nagyon látsz realitását, hogy bármilyen katonai konfliktusba keveredjünk Ukrajnával? Nem gondolom, hogy Ukrajna újat húzna a NATO-val, ahova egyébként a felvételét próbálja elintézni, hogy a NATO tagságát, meg az Európai Uniós tagságát. Tehát miért támadna meg egy NATO tagállamot? Abszurd. És arra egyébként volt bármi, ugye itt a politika szintjén, hogy mondjam, az ellenségkép, meg Ukrajna az gyakorlatilag egy ilyen, szinte már egy ilyen háborús ellenfélként jelenik meg, de hogy mondjuk a hadseregen belül vannak arra szenáriók, vagy bármilyen készültség, hogy mi történik, ha mondjuk Ukrajna megtámadja Magyarországot? Nyilván minden országnak vannak védelmi tervei különböző szenáriókra, ezekről egyébként nem beszéltek, tehát ezben nem mennék bele részletekbe. Úgy gondolom, minden nemzetnek vannak ilyen úgymond cselekvési vázlatai, hogy mi van, ha A történik, mi van, ha B történik. Összességében viszont én azt gondolom, hogy ha Ukrajnát vesszük alapul, ugye rengeteg minden történik ezzel kapcsolatban a médiában, rengeteg üzenetet közvetít a kormány, többféle álláspont észlelhető, és most szintén visszamegyek a kritikus infrastruktúrához, hogy jutottunk el, hogy a katonáink ott vannak. Ugye barátságkőolajvezeték ugye megsérült, amit egyébként az oroszok támadtak meg. Ennek volt egy műhold képelemzése, amit egyébként a miniszterelnök és a csapata végzett. Ez egy BDA, egy Battle Damage Assessment valójában, ez egy elemzési mód, az iménthez tartozik. Valójában az nem volt egy szakmai elemzés. Tehát, hogy ha egy rakéta támadás ér egyébként egy ilyen kőolajvezeték komplexumot, és az olajvezeték a föld alatt megy, műholdkép alapján katonailag 100%-ig bizonyossággal szakmailag nem jelenthető ki. Tehát nem jelenthető ez egyébként egy miniszterelnök felé katonai vonatkozásban, hogy ez nem sérült meg. Nem tudjuk, hogy megrepette. És egyébként egy ilyen komplexumnak van elektromos hálózata, irányító központja. Rengeteg olyan eleme megsérülhet, ami alapján működésképtelenné válik. Az meg, hogy egyébként nem tüntetik fel, hogy ez a műholdkép honnan van, ez megint egy érdekes dolog, nekünk nincs műholdunk, és ez nem egy NATO műhold volt, abban segítek. Azt, hogy egyébként az van benne a levegőben, mondjuk a politikai kommunikációban, hogy Ukrajnával ilyen ellenséges félként jelenik meg Magyarország, ez mondjuk a katonák közötti, egymás közötti beszélgetésekben ez egy ilyen komoly témaként jelenik meg, vagy viccelődtök azzal, hogy majd az ukránokkal, nem tudom, háborúba keveredünk, hogy csak ez, hogy milyen a megjelenése? A kormány kommunikáció Ukrajnával kapcsolatban abszolút vicc tárgya. Tehát ezen már humorizálunk a munkáján. Tehát ezt egyszerűen nem lehet komolyan venni. Ezt a fajta ukrán ellenségképet, amit próbál egyébként a köztudatba szerintem a kormány minden állampolgár felé kommunikálni. És megnézzük azt, hogy valójában mi volt az értelme katonai szempontból az orosz olajról és gázról való leválásnak, akkor láthatjuk azt, hogy ha van egy háború, akkor azt addig tudjuk fenntartani, amíg a katonai logisztikánk működik. És a katonai logisztikához ugye pénz kell. Valójában pénzforrás. Tehát ahhoz, hogy egy háború, tehát a nagyon okos katonai stratégák mindig abban gondolkodtak, hogy az ellenség katonai logisztikáját, pénzforrását megszüntesse. És valójában az EU-s szankcióknak ez volt a célja. Megszüntessem a pénzforrást, és így nem tudja fenntartani Oroszország hosszú távon ezt a fajta háborúját. Na most, ha megfigyeljük azt, hogy valójában azt hiszem Szijjártó külügyminiszter mondta, hogy a mi vásárlásunk valójában 0,2%-a az orosz GDP-nek. Most tudom, valami 6,7 trillió dollár az éves GDP-je, pontosan nem tudom, de ennek a 0,2%-ából rengeteg tankot lehet venni. Tehát, hogy pontosan szám szerint azt most nem tudom megmondani, hogy mennyit, de valójában, ha nem is közvetlen úton, de közvetett úton hozzájárulunk ahhoz, hogy a mi pénzünkből
ők különböző harckocsikat, légijárműveket tudjanak vásárolni és fenntartani ezt a háborút. Gyakorlatilag mióta kitört az orosz-ukrán háború a szomszédunkban, azóta egy ilyen folyamatos háborús képekben kommunikál a kormányzat is. Neked katonaként egyébként hát nem tudom, hogyan éled meg azt, hogy itt egy ilyen állandó háborús, közvetlen háborús fenyegetettségről van szó magyar közbeszédben a kormányzat által. Ez mennyire korrelál a valósággal szerinted? Valójában, ami számomra nehézséget okoz, az az, hogy milyen oldalt választ ebben a kormány. És Ukrajnát állítja be ellenségként, valójában pedig ebben a katonai konfliktusban áldozat, mert Oroszország megtámadta Ukrajnát. Ez köztudott. Ami nehézséget okoz és kérdéseket vet fel bennem, hogy ezen álláspontunk miatt miért gyengítjük a szerepünket a NATO-n belül, és a bizalmi kapcsolataink miért gyengülnek. Ez történik? Több olyan NATO gyakorlaton vettem részt az ukrán-orosz konfliktus kirobbanása óta, ahol más NATO tagállamok katonái konkrétan megkérdezték tőlünk magyar katonáktól, hogy egyébként ti az oroszokkal vagytok? Mert hogy a kommunikációtokban úgy tűnik. Tehát akkor mondjátok már meg nekünk, mert tudni szeretnénk róla. És ezt milyen hallani? Rossz, abszolút. Nagyon. Tehát, hogy ezt egyébként nagyon rossz volt hallani, mert valójában nem értem, hogy miért nem akarunk tartozni jobban, úgymond a világ legerősebb katonai szövetségéhez. És miért nem tudunk ugyanarra az álláspontra jutni. Nem látom a valódi okot emögött. És ezen túl szerinted van konkretizálható, és nyilván ami mondjuk egy ilyen nyilvános interjú keretében elmondható bizalomvesztés, vagy bármi következménye annak, akár hogy a magyar katonákkal szemben mondjuk van egy ilyen kép mondjuk a NATO szövetségesek fejében? Abszolút, abszolút. Én felderítő beosztásban voltam kint az ukrán-orosz konfliktus kirobbanását követően több olyan ülésre nem ülhettünk be, ahol konkrétan az ukrán-orosz konfliktusról volt szó, felderítő vonatkozásban. Az amerikaiak nem engedték, hogy beüljünk arra a NATO ülésre. De ezek mondjuk utólag nyilvánosságra kerülnek, hogy itt most volt egy NATO ülés, csak hogy mennyire lehet mondjuk akár ezeket visszakeresni az elmúlt évekből? Vagy ezek azért bizalmas információk, amiket kár keresni mondjuk a NATO oldalán? Vagy abszolút, tehát ezeket nem lehet megtalálni. Nyilván mi hazafelé ezt jelentettük, hogy egyszerűen nem ülhettünk be erre, nincs információnk, nem bíznak bennünk. Az mindig elhangzik a hazai nyilvánosságban is, hogy egyfelől vannak ezek a vádak, információk, hogy mi nem vagyunk jó NATO szövetségesek, de aztán amikor a politika legfelső szintjén szólal meg valaki, akár a honvédelmi miniszter is, akkor mindig elmondja, hogy de hát mi abszolút stabil tagjai vagyunk a NATO-nak, és szó nincs arról, hogy mi ne akarnánk ebbe a szövetségi rendszerbe tartozni, és hogy ilyenkor mondjuk bennem újságolvasóként, vagy magyar állampolgárként azért valamennyire egy ilyen megnyugtató hangi megszólal, hogy oké, van, ami a kommunikáció szintjén történik, de hogy a valóságban azért ennek nincsenek negatív következményei Magyarországra nézve. De akkor, hogyha jól értem, amit mondasz, akkor viszont pont, hogy van. Itt, hogy valójában, amiről beszélek, az ugye nem a NATO vezetése. Tehát ahol én úgymond szolgálatot teljesítettem, abszolút egy NATO részlegen belül volt, nyilván nem a NATO vezetése. Azért szerintem a NATO vezetésen belül azért az ilyen politikai kényes kérdésekre, kijelentésekre azért, hogy ne legyen belőle nagyobb politikai botrány, vagy esetleg nemzetek között összetűzés, de valójában az én végrehajtói szintemen más nemzetek végrehajtói állományával találkozva ez a kérdés az abszolút felmerült. És ilyenkor ezt te például tudod, vagy jelezted a feletteseidnek, hogy itt azért van egy ilyen probléma, és hogy itt azt lehet, hogy azért jó lenne valamilyen megoldást találni rá? Természetesen egyébként, de valójában szerintem minden katonának ugye ez kötelezettsége volt, hogy ilyenkor mindig készül egy jelentés abból, hogy mit tapasztaltunk más nemzetek vonatkozásában egyébként, milyen a megítélésünk. Ezekről folyamatosan érkeznek a vezetőség felé szerintem a különböző jelentések.
Tehát pontosan tudniuk kell akkor. Így van, pontosan tudják, nem tűnik úgy, hogy egyébként ezzel bármit is akarnánk kezdeni, vagy javítani a megítélésünket a NATO-n belül. Ugye itt a te szakmai hátteredről a bevezetőben is elhangzott, hogy a világ talán legjobb katonai akadémiájának számon tartott Brit Királyi Katonai Akadémiát végezted el, vagyis hát ott végeztél a kiképzést, ahol egyébként Winston Churchill, Vilmos és Harry Herceg is tanult. Ennek a katonai akadémiának ez egyébként tényleg annyira jó, mint amennyire egyébként a híre tartja, vagy azért ebbe van, hogy mondjam, ilyen propagandisztikus kép is a nyilvánosság felé? Egyáltalán nem tartom propagandának. Én úgy gondolom, hogy 2019-ben, ahogy elkezdtem az akadémiát, abszolút egyébként annak a presztízsnek megfelelő szintű katonai szaktudást, világszínvonalú katonai tudást kaptam az akadémiától. Egy rendkívül nagy kihívás volt mind szellemileg, mind fizikailag egyébként elvégezni, de ehhez hozzátenném azt, hogy valójában, hogy 2019-ben kiküldtek ide, ezt megelőzte egy hosszú kiválasztási folyamat. Tehát, hogy igazából nagyon sok jelentkező volt erre, több jelölt, és ez egy hosszú szellemi és fizikai felmérést jelentett valójában, és így jutottam ki 2019-ben erre az akadémiára. Itt a kiképzésnek a keménysége, ugye mentálisan és fizikálisan is említetted. Tudnád ezt valamivel illusztrálni egyébként, hogy csak hogy így nézőként, hallgatóként ezt így el tudjuk képzelni, hogy az a kemény, az mit is jelent a gyakorlatban? Itt valójában az első fázisban, nagyjából az első 5 hétben volt egy ilyen erőltetett katonai szocializáció, egy ilyen bootcamp. Nagyon sokat tudnék egyébként erről beszélni. Szerintem a bootcampnek az első és legfontosabb nehézsége valójában ez a folyamatos alvás megvonás volt. Az első héten átlagosan naponta 2 és 3 órát aludtunk. És ezt 5 hétig. És mellette mennyi volt mondjuk a kiképzés? Egész nap. Tehát, hogy valójában futva mentünk mindenhova, órákat álltunk vigyázba. Igazából itt az volt a fő lényeg, hogy ne érezzük komfortosan magunkat, tényleg akarjuk ezt a képzést, tényleg katonák akarunk lenni. Az ott úgymond jelentkezett, vagy akadémiát elkezdő brit tiszt hallgatók még nem voltak katonák, én már katonaként mentem, szóval már rohamlövész képzésem is megvolt egyébként. Így nem volt akkora kihívás, vagy akkora nehézség, mert találkoztam ezzel a katonai mentalitással, így is azért szenvedtem. Volt neked egyébként ebben ott akár olyan pillanat, amikor hát egy picit azért megbélentél, hogy hát az biztos, hogy ezt akarom el? Mert ez így még hallgatva azért az elképesztően kemény. Már csak az első 5 hetes része is. Azt gondolom, hogy feladás közeli állapotban nem kerültem. Nagyon jó felkészítésem volt. Tehát azért a brit hallgatókkal szemben ez, hogy nekem már volt egy 2 éves katonai tapasztalatom, akkor ez óriási előny volt. Azt azért tudni kell, hogy olyan nagy a jelentkezési arány erre az akadémiára a britek részéről, hogy Cambridge és Oxfordi diplomával állnak egyébként sorba. És úgy gondolom, hogy fizikailag egyébként középmezőnyben helyezkedtem el, egyébként szellemileg vagy intellektuálisan abszolút a végén. Tehát, hogy olyan szinten, nem azt mondom, hogy okosabbak voltak, nyilván a saját nyelvükön azért saját nyelvén okosabb az ember, de azért kapaszkodtam intellektuális vonatkozásban a létre legalján. Ez a fizikailag a középmezőny most ugye az nem biztos, hogy látszik így a nézőknek az asztalnál, de hogy te azért egy ilyen majdnem 2 méteres ember vagy, hogyha én így jól vettem ki itt kamerán kívül, tehát hogy akkor ennél még így bőven nem tudom. Mind állóképességben, mind egyébként, ha csak erőálló képességet néz, akkor aerob állóképességet, vagy egyébként egy explozív erőt, tehát hogy mindent összevetve, minden koordinációs és kondicionális képességet egybevéve középmezőnybe helyezkedtem el. Úgy, hogy egyébként előtte élsportoló voltam, heti 12-t edzettem. Mi sportoltál egyébként? Kajakoztam. Hát az meg tudja alapozni az embernek a... Igen, én úgy gondolom, hogy jó alapokkal mentem oda. Ugye ezen az akadémián, ugye ez a Sandhurst akadémia, ez a magyar nyilvánosságban, ez akkor lett úgy Isten igazából ismert, amikor kiderült, hogy a miniszterelnök fia Orbán Gáspár is ott tanul. Ti mennyire jártatok oda egy időszakban? Ha úgy nézzük, akkor 3 fázisban áll az akadémia.
Ez 3x4 hónap. Én már az első fázis végén jártam, amikor kaptam egy telefont, pontosabban többször is felhívott az akkori vezérkarfőnök, hogy egy fontos politikai személy fog érkezni az utánam következő fázisba. Úgy fogalmazott, hogy etessem, itassam, pisiltessem, győződjek meg arról, hogy elvégzi ezt az akadémiát, mert hogyha nem, akkor elveszítjük a munkánkat. Először nem tudtam, hogy kiről van szó, majd ahogy én kezdtem a második fázist, úgy egyszer csak megjelent Orbán Gáspár, akkor főhadnagy volt még, és valójában ő volt ez a személy. Az a vezérkari főnök, aki ezt mondta neked, az ki volt? Nem szeretném megnevezni. Hányba történt ez? 2019. Nyilván ebből, aki akarja, az valószínűleg össze tudja rakni. Nektek ugye akkor volt a személyes nexusotok miniszterelnök fiával. Ti mennyire voltatok, nem tudom, baráti, vagy szakmai, vagy kollegiális viszonyban ebben az időszakban? Abszolút jó bajtársak voltunk egyébként Szenthőrsz alatt, hiszen ketten voltunk magyarok az elején. Így azért összetartóak voltunk, segítettük egymást. Azért nagy volt a nyomás a katonai vezetés részéről, amit nyilván neki nem mondtam el, hogy engem arra presszionáljak, hogy te elvégezz ezt az akadémiát, Gáspár. Mennyire ment az neki könnyen egyébként? Szintén szenvedett, de egyébként elvégezte az akadémiát. Tehát a kivételezés nem történt irányába azért, mert ő egyébként a miniszterelnöknek a fia. Amit egyébként becsülök benne. Nyilván a kiképzéseken kívül sokat beszélgettünk. Ő a felházas felekezetének irányítása után került a honvédség kötelékébe, ami azért volt érdekes számomra, mert az alapkiképzése után egyből kiküldtük az akadémiára. A Magyar Honvédség, vagy a Honvédelmi Minisztérium egyből kiküldte az akadémiára. Tehát neki nem kellett a hivatalos kiválasztási folyamaton átmennie, neki csak azért, mert ő a miniszterelnök fia, alanyi nyugon járt az, hogy a világ legdrágább és legjobb akadémiára elküldjük. Ez mennyire rombolta a morált egyébként szerinted azon fiatalok között, akik viszont be akarnak kerülni erre a képzésre, hogy ez egy elképesztően elit képzés, fejenként 30-40 millió forintba kerül. Egyébként azt lehet tudni, hogy ugye a te esetedben ez egy ösztöndíj volt, amit a minisztérium fizetett. A Orbán Gáspár esetében azt lehet tudni, hogy ezt kifizette? Szerintem finanszírozási folyamat az ugyanaz volt, mint nálam. Tehát a Honvédelmi Minisztérium fizette neki. A katonákra mindenféleképpen demoralizálóan hatott ez a dolog. Nyilván azért, mert ez abszolút igazságtalan. Tehát azért, mert a katonasságban törekszünk arra, hogy egyenlőek vagyunk. Törekszünk arra a parancsuralmi rendszerre, hogy igazságos legyen, törekszünk arra, hogy betartsuk úgymond a parancsnoki hierarchiát. Tehát, hogy a rendfokozati rendszer és az, hogy minden szabály mindenkire vonatkozik, szerintem ez az alappillére egy hadseregnek. Azt azért látni kell, hogy ő a saját képességéből fakadóan, úgyhogy nem a miniszterelnök fia, ő nem jutott volna ki. És ez egyébként benne okozott szerinted bármilyen morális dilemmát? Tehát, hogy feltételezem, hogy azért ennek ő is tudatában kellett, hogy legyen. Lehet, hogy akkor még ezt nem tudta, hogy ennek mi van a hátterében. Annyira nem ismerte még akkor a hadsereget, tehát valójában egy alapkiképzés az egy ilyen kezdeti katonai szocializáció. Egyébként távol áll a valóságtól, hogy később egyébként a szolgálati helyén mi várja az ember. Hát az első interakciója neki valójában a brit hadsereg volt. Ott találkozott úgymond az első parancsnokaival, ott alakította ki az első katonai példaképeit valójában. De ugye azt azért tudni kell, hogy ez is szintén egy rossz szocializációs folyamat, mert valójában a brit hadsereg azért előttünk jár egy 30 évvel. Mind vezetésirányításban, mind haditechnikában, mind egyébként katonai sikerekben, és egy olyan kép alakult ki benne, a brit gyökereken alapulva, ami egyébként nagyon távol állt a magyar realitástól, a magyar katonai realitástól. De szerinted az, hogy ő oda került ennyire rövid időn belül, vagy rövid idő után a kiképzéséhez képest, ez az ő saját szándéka volt? Tehát, hogy ő ezt gondolta helyesnek, hogy
pár hétes kiképzés után, akkor ő már a Brit Királyi Akadémián tanul, vagy ez valami más hatására történt? Én azt gondolom egyébként, hogy az akkori katonai vezetés akart jó pontot szerezni a miniszterelnöknél ezáltal. Amit egyébként nagyon sokat gondolkodtam ezen, hogy ha én lennék a miniszterelnök, és a fiam bevonulna a hadseregbe, akkor egyébként venném el az ilyenfajta hízelgést. Köszönöm, a fiamat elküldtétek, akkor majd teszek én is nektek különböző jó dolgokat, vagy majd valahogy honorálom ezt, de egyébként nem vállaltam volna be, mint miniszterelnök. Nem, a fiam bevonult a hadseregbe, ugyanazok a szabályok vonatkozzanak rá, mint mindenki másra. Főhadnagy, kész. Ne legyen kivételezés emiatt. A későbbiek során ti dolgoztatok együtt, vagy volt rálátásod az ő munkájára? Igen, én azt gondolom, hogy kaptunk egy olyan brit világszínvonalú katonai tudást, egy olyan szemüveget egyébként mindketten, amivel tudtuk szemlélni, vagy rátekinthettünk a Magyar Honvédség akkori állapotára. Voltak dolgok, amiben egyezett a véleményünk, voltak dolgok, amikben pedig nem. Én az akadémia alatt nagyon sokat beszéltem neki arról, hogy figyelj, amit most itt tapasztalsz az akadémián, ilyen nincs egyébként a Magyar Honvédségen belül. Tehát ez nem a valóság. Mi nem vagyunk ennyire fejlettek, a vezetőink nem ennyire jól képzettek, mi nem vagyunk ezen a színvonalon. Akkor ezt még nekem nem hitte el. Majd később, amikor hazautazott, akkor már elhitte, és egyébként arcon ütötte a Magyar Honvédség valósága. Igen. Csak még egy tisztázó kérdés, hogy ott abban, hogy ő elvégezte ezt a képzést, amiről ugye te is beszéltél, hogy elképesztő komoly fizikai, szellemi próbatétel, abban ott vele volt bármilyen kivételezés, azért, mert ő egyébként egy miniszterelnöknek a fia, vagy ugyanúgy egyszerű katona volt ott, mint bárki más? Abszolút semmilyen kivételezés nem történt az irányába, teljes mértékben úgy kezelték, mint egy átlagos katonát. Ti ugyanazt végeztétek el? Ugyanazt a képzést? Igen, ugyanazt. És akkor ugye ott tartottunk, hogy dolgoztatok együtt, vagy hát volt a közös, hogy azt lehet tudni, hogy milyen területen mozogtatok együtt utána? Teljesen külön vonalon indultunk el. Én azt gondolom, sok mindenben ugye egyezett a véleményünk, hogy itt azért rendszer szintű változtatásokra van szükség, abszolút vezetés és irányítás beli és gondolkodás beli dolgokra. Nyilván ugye a haderőfejlesztésre mindenképp, ami a haditechnikát érintett, meg infrastruktúrát. De a Sandhurst időszakot követően két külön úton kezdtünk el járni. Én készültem már fel az amerikai felderítő tanfolyamra, ő pedig egyszer csak felkerült a Karmelitába, és kapott egy főhadnagyi irodát, vagy egy irodát kapott főhadnagyként, és elkezdte tervezni az afrikai misszióját. Ami azért volt érdekes számomra, mert a hazérkezésünket követően már jutottak el hozzám olyan információk, hogy a Honvédelmi Minisztérium elkezdte vizsgálni a lehetőségét egy lehetséges afrikai missziós szerepvállalásnak. És akkor kezdtem összekötni a szálakat, mert a Brit Akadémián nagyon sokat beszélt arról, hogy ő az önkéntes keresztény missziója során, amit Afrikában hajtott végre, ott találta meg Istent. És valójában az égből szólt neki Isten, hogy gyere és mentsd meg ezeket az afrikai embereket, mentsd meg az afrikai keresztényeket. És valahogy ez a narratíva, vagy ez a fejében, ez a téveszme, ez benne maradt, és úgy gondolom, hogy valójában ebből fakadóan kezdte el tervezni az ő önálló misszióját, ami egyébként, hadd mondjam el, hogy azért érdekes dolog, mert soha egyetlen egy főhadnagy sem kapott egyébként saját irodát a Karmelitában, soha egyetlen egy főhadnagy, tehát azért a tiszti rendfokozati állomány kategória majdnem legalacsonyabb foka a főhadnagy. Tehát az, hogy ő stratégiai szinten részt vegyen tervező folyamatokban, rendfokozatából vagy a beosztásából fakadóan, ahhoz egyébként nem lett volna esélye, hogyha nem a miniszterelnök fia. Ezt egyébként, bocsánat, lehet valamivel bizonyítani? Egyrészt az, hogy ő a Karmelitában kapott egy irodát, másrészt, hogy ő kezdte el az afrikai missziót.
tervezni. A bizonyíték erre valójában az, hogy ugye abban az időszakban még úgymond a szolgált ellátástól függetlenül még tartottuk a kapcsolatot. Tehát én nagyon jól tudtam, hogy ő hova jár dolgozni, és mivel foglalkozik, mert nekem elmondta ezeket a különböző stratégiai szintű, úgymond katonai elemzéseit, különböző problémákat, amivel szembesül azzal kapcsolatban, hogy ez a misszió egyébként megvalósuljon Afrikában. Tehát valójában az a tény, hogy volt egy ilyen téveszme a fejében. Tehát nem feltétlen téveszmének hívom, de mégis egy egyéni érdek, ami lehet, hogy egyébként abszolút egy vallási alapokon nyugszik. Számomra az elfogadhatatlan volt, hogy a Honvédelmi Minisztérium és a katonai vezetés kiszolgálja a miniszterelnök fiának az akaratát, legyen az bármekkora hülyeség is. Mert valójában egyébként nemzeti érdekünk nincsen. Nemzeti érdekünk nem fűződik ez a misszióhoz. Szakmailag, pénzügyileg és logisztikailag nem állunk készen arra, hogy Afrikában egy önálló hadjáratot hajtsunk végre. Egyszerűen csak nem állunk készen. Nálunk sokkal erősebb nemzeteknek tört bele a bicskája egyébként Afrikába. Volt egy beszélgetésünk, ahol megosztotta velem a tervezésének a részleteit, ahol elmondta azt, hogy ő itt kint a misszió során 50%-os harcértékvesztésre számol. Ami azt jelenti, hogy az ő által vezetett misszióban 50%-a a magyar katonáknak meg fog halni. Ez ezt jelenti. Ugye itt csak többször afrikai misszióként hivatkoztál erre, ugye itt ez a csádi missziót jelenti, csak hogy a nézők szempontjából is egyértelmű legyen. Ugye az ezzel kapcsolatos szakmai aggályaidat egyébként akár felé a személyes viszonyatokra hivatkozva próbáltad valahogyan jelezni, vagy akár más irányba magában a, nem tudom, hivatali eljárásban? Abszolút, főként személyesen. Tehát kettőnk között zajló beszélgetések során próbáltam észérvekkel, katonai, szakmai állásfoglalással meggyőzni, hogy ezt ne erőltesse. És azért mentem hozzá, mert valójában tudtam, hogy csak úgy lehet megállítani ezt az egész folyamatot, hogyha őt állítom meg. Miért hiába megyek a Honvédelmi Minisztériumhoz, mert hogyha Orbán Gáspár akarja, az akkor így is úgy is meg fog valósulni. Nem tudom, mennyire volt foganatja az elhangzottaknak? Nem volt. De hogy azt érezted, hogy eljutnak az érvek is akár hozzá, vagy megfontolja őket, de hogy egyszerűen van egy nagyon erős álláspont, vagy más volt egyszerűen az egésznek a motiváció. Mondok egy példát. Amikor felhoztam ezt, hogy az 50%-os harcértékvesztés, hogy miről beszélsz valójában. Próbáltam a Sandhurstben tanult alapokra helyezni, hogy egy ilyen műveletbe, egy ilyen misszióba, ha tudom azt, hogy az 50%-a meg fog halni, és nem fűződik hozzá nemzeti érdekem, akkor nem kockáztatom a magyar katonák életét. Te is tudod, hogy mit tanultunk Sandhurstbe. Erre az volt a válasz, hogy de ahhoz, hogy mi egy fejlett tapasztalatokkal rendelkező hadsereg legyünk, tapasztalatot vérrel fogunk szerezni. A minisztérium szerinted mennyire támogatta ezt a gondolatot? Ugye Csádban, ugye vannak arról felvételek, hogy hát ugye a Szijjártó Péter oldalán, de ott volt Orbán Gáspár Csád fővárosában, tehát mennyire volt ez előre haladott állapotban. Tehát feltételezem, hogyha hozzád eljutott ez a kalkuláció, hogy ekkora emberáldozatokra, nem tudom, ilyenekkel számolnak, akkor ezt azért gondolom illetékes tárca is tisztában volt ezzel, ami hát nyilván az emberi tragédiákon túl egy óriási politikai kockázat is. Abszolút. Én úgy gondolom, hogy ami miatt most ez félre van téve az, hogy nagyon közel állunk a választáshoz, és egy ilyen politikai kockázatot egyébként nem fog bevállalni a miniszterelnök. Lehet, hogy egyébként a következő ciklus ennek a missziónak a folytatásával fog folytatódni, hogyha ők maradnak kormányon. Ezt nem tudhatjuk. De számomra egyébként megdöbbentő az, hogy a kormány jelenlegi kommunikációja az, hogy Ukrajnába vagy esetlegesen fogalmazzunk így, háborúba nem küldünk magyar katonát meghalni. De hogyha arról van szó, hogy a miniszterelnök fiának afrikai missziója, oda viszont küldünk meghalni magyar katonát. És ennek a katonák körében milyen volt a megítélése? Ennek az egész csádi történetnek? Aki a vezetésben dolgozik, katonai vezetésben dolgozik, az nagyon jól tudja, hogy igazából ez Orbán Gáspár a magánakciója.
alacsonyabb szinteken nyilván ezt a dolgot nem ismerik a katonák, és nem ismerik az okát. Szakmailag rá tudnak tekinteni arra, hogy egyébként semmi keresni valónk. A katonák nagyon jól tudják azt, hogy sem a felkészültségünk, sem az anyagi támogatottságunk, sem a logisztikánk nem áll készen erre. Igazából van bennük egy nagy kérdés, hogy ha egyébként szakmailag nem állunk készen erre, szakmai szempontból megvizsgálva, akkor miért erőltetjük ennyire? Az fontos megkérdezni ezen a ponton, azt hiszem, hogy nektek ugye mondtad, hogy jóba voltatok, jó bajtársak voltatok, hogy utána történt köztetek bármi, akár olyan jellegű törés, amit azért fontos megjegyezni a nézők szempontjából, tehát van köztetek valamilyen elszámolni való, vagy csak az, hogy ezeket te most elmondod ugye nyilvánosságban, ez egyszerűen nem személyes viszonyokat tükröz. Én úgy gondolom, hogy a szakmai vitánk az afrikai szerepvállalásról az végérvényesen rányomta a pecsétet egyébként a bajtársi vagy baráti kapcsolatunkra. Én elhatárolódtam tőle. És ő szerinted mit fog gondolni arról, hogyha mondjuk látja azt, hogy te ezeket az állításokat megfogalmazod akár ezzel a misszióval, vagy akár vele kapcsolatban? Bízom benne, hogy pozitívan fogja értékelni, mármint olyan vonatkozásban, hogy talán meggondolja magát, és emlékszik arra azokra a tiszti értékekre, amit egyébként a Brit Katonai Akadémián szereztünk és tanultunk. Bízom benne. Muszáj vagyok benne bízni. Mikor volt köztetek utoljára bármilyen személyes interakció? Leszerelési kérelmemet követően beszéltünk párszor. Ennek a tartalmát meg lehet valamennyire ismerni? Nagyon érdekes volt a tartalma egyébként, mert a leszerelési kérelmemet megelőző egy évben egyébként én többször kijelentettem számára, hogy le fogok szerelni. Ő is többször kijelentette számomra, hogy ő is le fog szerelni. Én valójában beadtam a leszerelési kérelmet fizikálisan, akkor viszont abszolút nem értett meg. És nem mondom, hogy ez rosszul esett, de hogy azért volt a Magyar Honvédség rendszerről alkotott negatív képünk, neki is megvoltak az okai, hogy miért akar elmenni, nekem is megvoltak az okaim. Számára valójában a kritikus pont ebben az volt, hogy erről cikkek születtek. És ez már utána úgymond egy politikai szintére lépett, ahol azért neki elég erőteljes úgymond gyökerei vannak, hogy melyik oldalhoz tartozik, és ahogy úgymond az én hírem ezt az oldalt elkezdte gyengíteni, úgy abszolút elhatárolódott tőlem, és abszolút ellenségessé vált. Katonai vezetés, vagy akár, hát nyilván személyesen a honvédelmi miniszter, ő mennyire volt egy jó szívvel egy támogatója ennek a csádi missziónak? Én azt gondolom egyébként a Honvédelmi Minisztérium vezetéséről, és akár a miniszterről, vagy akár a katonai vezetésről, a vezérkarfőnökről, hogy szerintem nem feltétlenül örültek annak, hogy Orbán Gáspár most már százados a Magyar Honvédség tagja. Több szempontból sem. Mert ugye azért már olyan körökben és olyan szinteken mozgott, ahol valójában rájuk is fenyegetettséget jelentett. Tehát az ő székükre is. Mert ki tudja, hogy Orbán Gáspár egyébként a vasárnapi ebédnél otthon mit fog elmondani. Vagy éppenséggel a saját tervei szempontjából kit tekint majd akadálynak. Kit mond otthon, hogy de egyébként ő akadályozza a tervemet. Amikor még közeli viszonyban voltatok, mennyire volt arra rálátásod, hogy akár az Orbán Gáspár az édesapja által képviselt politikai irányra és vonalra ő hogyan tekint? Mennyire kritikus azzal, vagy mennyire gondolja tulajdonképpen ugyanazt, ami megvalósul a magyar politikában? Ilyen irányú beszélgetésünk egyébként nem igazán volt. Nem igazán tértünk ki. Én sem igazán akartam kitérni erre. Amikor megfogalmaztam, és amikor ő is megfogalmazott problémákat a Magyar Honvédséggel kapcsolatban, vagy a vezetéssel, akár a Honvédelmi Minisztérium vezetésével kapcsolatban, akkor ő is, meg én is próbáltunk egyébként elvonatkoztatni a politikára, és abszolút szakmai szemmel tekinteni úgy a Magyar Honvédségre, mint az ország védelmére. De nyilván tett kijelentéseket azzal kapcsolatban, hogy milyennek tartja a vezérkarfőnököt, milyennek tartja a honvédelmi minisztert, mind pozitív, mind negatív értelemben.
Azt nem tudom egyébként, hogy úgymond a családi kapcsolatait, azt, hogy az édesapja a miniszterelnök, ezt milyen szinten tudta kamatoztatni. Ilyen szinten nem láttam be a háttérbe, hogy otthon mondjuk mit jelzett, és a miniszterelnöknek egyébként mi volt erre a reakciója. Kicsit könnyedebbnek tűnő téma. Most már egy beszélgetés vége felé haladva katonai filmek, illetve Sárkányok Kabul felett. Ugye a Telexen írtuk meg, hogy 2 haditechnikai eszköz is eltűnt a forgatás során, a Sárkányok Kabul felett című film készítése közben, és hát eltérő értelmezések jelentek meg azzal kapcsolatban, hogy ezek most mennyire voltak komoly eszközök, és hogy utána mi is történt. Mi az, ami eltűnt? Valójában ami eltűnt, az 2 darab éjjellátó. Ezek sisakra szerelhető vizuális képességeket javító eszköz. Tehát valójában benne van a nevében, olyan képességet biztosít számunkra, ami éjjel, sötétségben látást biztosít. Ezek azért szenzitív katonai eszközök. Tehát és szenzitív haditechnikai eszközök, inkább így fogalmaznék, ezeket abszolút páncélszekrényben 1000 helyen tároljuk, ami egyébként a tárolása a forgatási ideje alatt nem felelt meg a szabályoknak. Egyébként azért érdekes ez az állítás, hogy a Lajos Tamás, aki a producere volt a filmnek, ő azt állította, hogy ezek annyira lényegtelen eszközök voltak, hogy akár egy vadász is be tudja őket szerezni, és hogy még csak honvédségi vizsgálat sem indult ebben a tárgykörben. Ez valóban így volt, hogy nem is indult semmilyen vizsgálat? 2 része van ennek a mondatnak, vagy ennek a kijelentésnek. Az egyik az, hogy vadászboltban ilyet nem tud venni az ember. Tehát ezek haditechnikai cégek, akik egyébként 2 oldalú szerződés keretében egyébként megállapodást kötnek adott nemzetek hadseregével, és akkor így történik a beszerzés. De hogy valójában elég nagy bajba lennénk, hogyha a vadászboltba vennénk az éjjellátót, és azzal indulnánk harcba. Tehát sisakra szerelhető binokuláris, fehér-foszforos éjjellátót egyébként nem tudsz venni a vadászboltba. A másik pedig az, hogy a Magyar Honvédség lefolytatott-e belső ellenőrzést, vagy nem. Azért a Magyar Honvédség, bízom benne, hogy van annyira zárt kör, hogy egyébként egy civil producer honnan tudná azt, hogy a Magyar Honvédség milyen belső ellenőrzést folytatja, vagy sem. Ha pedig tudja, akkor pedig egyébként a biztonsági szabályozóink nem megfelelően működnek. Ezeknek egyébként milyen értéke van nagyjából? Nehéz megállapítani. Szerintem darabonként 5 és 10 millió forint között. Hát azért az nem egy fejre szerelhető lámpa, amivel a sátorba benézek, hogy ott van a szúnyogriasztó. Igen. Ugye az is kiderült utána, hogy a forgatás alatt megsérült egy Gidrán harcjármű. Ennek a körülményeiről lehet egyáltalán bármit tudni? A forgatásra kirendelt Gidránról van szó, nem közvetlenül egy adott akciójelenetben, vagy éppen forgatás alatt történt. Valójában igazából a jelenetre való felkészülés fázisában abszolút egyébként a forgatási helyszín melletti területen történt ez, de igen, tehát a forgatási céllal volt jelen ez a Gidrán, és igen, valójában megsérült, és egyébként harcképtelenné vált, a saját úgymond lábán az a Gidrán nem tudott elmenni onnan. Ugye ebben te katonai szakértőként működtél közre ezen a forgatáson, aztán és színészként is, de aztán utólag ugye, hogyha jól tudom, akkor a stáblistáról ott azt levették, hogy te szakértő is voltál. Azt egyébként te hogyan élted meg? Ez az egész Sárkányok Kabul felett nagyon sok kérdés felvet egyébként, és ha megengeded, akkor kezdeném az elejéről. Tehát a katonai szakértőként tevékenykedtem benne, ami egy civil, úgymond szerződés a producerrel, a produkcióval. Tehát én nem egy katonai parancsra tevékenykedtem ott, mert katona nem kaphat olyan parancsot, hogy vegyen részt egy filmforgatáson. Ez a szolgálati szabályzattal összeegyezthetetlen. Igen, és színészként is megjelentem benne, annak csak egy nagyon egyszerű indoka van. A rendezők egyébként úgy gondolták, hogy abszolút kapóra jövök, nem kell nekem dublőr, nem kell fegyveres kiképzés, pár mondatot megtudok, és abszolút egyből akciófilmkész vagyok. És igazából képileg javítom az összképet. Igazából ebből a szemszögből ez egy profit volt mind a producernek, mind a rendezőnek, úgymond a képi világ gazdagítása, vagy egyébként egy ilyen pozitív összetevője a filmnek.
és a Sereg sorozathoz képest egyébként itt a Sárkányok Kabulfeldben már az egyik főszerepet kaptam meg, ami azért egy óriási ugrás volt a sereges mellékszerepemhez képest. De Sárkányok Kabulfeld katonai szakértői szempontból azért azt látni kell, hogy például a Sereg sorozathoz képest én azt gondolom, hogy katonai támogatás szempontjából ez másképp működött, mint a Sárkányok Kabulfelett című film. Ugye a médiában is ugye megjelent, hogy valójában a Honvédelmi Minisztérium és a produkció között nem született együttműködési megállapodás. És nem született együttműködési megállapodás a Magyar Honvédség és a produkció között sem. Azt tudni kell, hogy a filmben megjelenő statiszták azok igazi katonák voltak. Tehát ők ki lettek rendelve egy adott alegységtől, és statisztaként szerepeltek a filmben. Ezen kívül egyébként kirendelésre kerültek a nehéz technikák is, ami azt jelenti különböző haditechnikák, különböző szárazföldi és légi járművek, de egyébként a legnagyobbtól a legkisebbik, beszélhetünk a KC-390-es teherszállítóról, H225-ös helikopterről, H145-ös helikopterről, Gidrán harcjárműről, Lynx harcjárműről, Leopard harckocsiról, tehát abszolút az összes nehéz új technikánk egyébként jelen volt. Ami egy azért érdekes dolog, mert hogyha nem születik egyébként együttműködési megállapodást a minisztérium és mondjuk a produkció között, akkor onnantól kezdve a vezérkarfőnöknek nincs semmi a kezébe, amire hivatkozva jogszerűen ki tudja rendelni a katonai állományt, és ki tudja rendelni a haditechnikát, hogy támogassa ezt a filmet. Mert ő, mint vezérkarfőnök nem adhat ilyen parancsot a katonának. Ugye erre jött az a kommunikáció a Honvédelmi Minisztériumnak, hogy a katonák önként vettek részt a filmforgatáson. Most ezt azért szeretném, hogy tisztálásra mindenki. Tehát nem kelt föl egy százados reggel, ment be a laktanyába, és döntött úgy, hogy ezredes úr, én most elmegyek filmet forgatni, elviszem a KC-390-es teherszállítót jó viszontlátásra. Tehát ez nem így működik. Minden egyes eszköz kirendelésre került, és bizony a vezérkari elrendelőben ott van a lap végén egy aláírás, hogy kirendelte ki. Tehát akkor ez nem szóbeli parancsok voltak, hanem ez dokumentálva van, hogy így történt. Tehát akkor feltételezem, hogyha mondjuk közérdekű adatigényléssel, vagy bármivel ezt valaki kérné, akkor hát vagy kiadnák, vagy nem, de hogy azért ez mégiscsak egy közérdekű adat, hogy egyébként ki és milyen célból. Ez egy nagyon, én úgy gondolom, és úgy vélem, és az én személyes vélemény, ez egy súlyos szolgálati szabályzatszegés. Én ezt feltételezem. És azért feltételezem ezt, mert valójában ugye ez akkor innentől kezdve, hogy nincs együttműködési megállapodás, de mégis vezérkarfőnökként kirendelem a katonai állományomat, a személyi állományomat, kirendelem a haditechnikámat, hogy támogassak egy abszolút az ország védelmétől és ettől a koncepciótól távol eső dolog támogatását, az a katonák öncélú alkalmazása. Mert valójában ez történt. És akkor egyébként, hogyha jól értem, ezért tehát ez a normál munkaviszonyon belül történt, tehát mint ahogyan mondjuk a te esetedben mondjuk volt egy szerződés a produkcióval, de akkor itt a statisztaként résztvevő katonák pedig ők nem kaptak ezért semmilyen. Ez szintén egy nehéz kérdés, mert kirendelem a katonákat, most vezérkarfőnök szemszögéből kirendelem a katonáimat a Magyar Honvédség felszerelésében, a rendszeresített fegyverzetével és haditechnikájával a forgatási helyszínre. Majd egyébként a forgatási helyszínen a katonák szerződést kötnek Lajos Tamás producerrel napi 10 000 forintért, hogy részt vegyenek a filmbe. Tehát kikrendeltem a katonáimat, akik egyébként haditechnikai eszközöket kezelnek egész nap, tehát igazából a szolgálati minőségük nem szűnhet meg, mert felelősséget tartoznak ezekért az eszközökért, és irányítják őket. Másrészt meg ugye, mert ott van náluk a fegyver, ami egy igazi gépkarabély. De közben kötnek egy szerződést egy civil producerrel, és úgymond igazából onnantól kezdve most ki a parancsnok? A főnök, a producer a helyszínen, vagy a vezérkarfőnök, aki kirendelt engem erre a feladatra. Katonai feladatot látok el, mert katonai feladatként lettem kirendelve, de pénzt kapok érte, akkor én most zsoldos katona vagyok. Tehát ez rengeteg minden felmerül ebben a kérdéskörben. És ott a helyben egyébként okozott bármilyen, nem tudom, összekuszálódtak emiatt dolgok, vagy azért?
Azt gondolom, hogy nem egyébként. Tehát, hogy katonák felé nem érkezett olyan utasítás, ami egyébként számukra problémát okozott. Kommunikáció szintjén egyébként egy jó együttműködés volt tapasztalható mind a civilek és mind a katonák között. És egyébként ilyen szakértői szempontból ugyan végül nem kerültél rá a stáblistára, de hogy milyennek láttad akár utólag az elkészült a produkciót? Valójában ugye az alaptörténet ugye a kabuli mentőakció volt, talán Sámán Pajzs műveletnek hívtuk ezt a honvédségen belül. Tehát ezt úgy kommunikáltuk, és egyébként így is van, hogy ez Magyarország és Magyar Honvédség legsikeresebb mentőakciója volt. De nekem mégis hiányérzetem volt. Mert valójában a teljes valóságot nem közölhettük. Mert ugye én mindig azt mondom, hogy a végrehajtó állomány a hős. De azért volt egy hős parancsnoki állomány. Ki volt a hős parancsnok ebben a történetben, a valóságban? Rusztin Szendi Romulus. Ő volt az, aki megtervezte, és végrehajtotta ezt a műveletet. De az ő nevét nem lehetett mondani, mert akkor már értelemszerűen ő egy száműzött, üldözött embernek számított. De valójában, bocsánat, helyesbítek, hős parancsnokat említsünk, akkor Rusztin Szendi Romulus és Sándor Tamás. És erre sehol nem tértünk ki. És ez, mint katonatiszt, számomra ez egy óriási elmondás volt. Igazából egy fájdalom is volt, hogy nem tudtuk elmondani a teljes valóságot. És kiállítottunk a helyemre két olyan parancsnokot, akikre ráhúztuk ezt, hogy ők voltak azok, akik ezért felelősek voltak, de nem ők voltak. Téged miért cseréltek le ebben a produkcióban? Valójában nincs kimondva, de azért, mert beadtam a leszerelési kérelmemet. És igazából onnantól kezdve, hogy egyébként Lajos Tamás és Szalai Bobrovnicki Kristóf egyébként jó baráti kapcsolatot ápol, innentől kezdve kikerültem ebből, mint katonai szakértő. Hogyan értesítettek erre, vagy hogyan zajlott? Sehogy. Egyszerűen a produkció nem keresett többet. Annak ellenére, hogy előtte pár héttel egyébként felépítettük azt, hogy mit fogunk kommunikálni, én mit fogok, mint katonai szakértő kommunikálni. Akkor kezdődött egyébként a promóciója a filmnek, és nem a promóciójában nem vettem részt, se egyébként a dízelmutatóra nem hívtak meg. Hogy nem hívtak meg a dízelmutatóra, egyébként az fájt. Az nem esett jól. Mert rengeteg időt töltöttem ezzel a filmmel, hogy megvalósuljon. A forgatókönyvírástól kezdve a katonai logisztikájának a felépítéséig, az első és utolsó nap forgatásáig. Ezt nem éreztem fel lépésnek a honvédelmi miniszter részéről. De hát ugye, ahogy elmondtam, 2023-tól kezdve nem volt egy felelősségteljes vezető, ebben sem volt egy felelősségteljes vezető. Színészek szerinted mit szóltak ahhoz, ez az egész eljáráshoz, ami akár veled történt, hogy egyszer csak így kikerültél ebből a történetből? Csodálkoztak rajta egyébként, szinte mindegyik színész felhívott, és úgymond kifejezte az együttérzését, és abszolút nem értette egyet azzal, hogy úgymond hogyan bántak el velem. Ugye azzal kezdtük a beszélgetést, hogy mi az, ami történt veled az interjút követően, vagy milyen retorzióra számíthatsz, és ugye úgy fogalmaztál, hogy ez majd attól függ, hogy mi hangzik el most így több mint másfél óra, közel 2 óra után, hogy látod, mi az, ami ezt a beszélgetést követően történt veled. Fegyelmi eljárás, az biztos. Az, hogy milyen fegyelmi vétséget követtem el, azt igazából nem tudom pontosan, hogy mit fognak alkalmazni ellenem, és hogy milyen szintű következmények. Az biztos, hogy el kell búcsúznom a hivatásomtól. Szerintem meg fogják szüntetni a szolgálati viszonyomat. Ugye úgy fogalmaztál még egy másik korábbi pontján az interjúnak, hogy azért ez egy hivatás, és hogy ugye nagyon komoly esküt teszel az ország és a haza védelmére. Azt, hogyha neked megszűnik a leszereléssel szolgálati jogviszonyod is, ezt így emberileg hogyan dolgozott fel? Vagy ez mennyire egy nehéz helyzet most neked? Én azt gondolom, hogy a jelenlegi honvédelmi miniszter egyébként az elmúlt 4 évével egyébként megölte azt, hogy katonai hivatás. De valójában egyébként ebben a formában, amiben van, egyébként nem csak én, de más katona sem szolgál szívesen. És ez egy kicsit könnyíti azt, hogy elszakadjak ettől, amit egyébként meg a szívemben nagyon szeretek.
ha sikerül a leszerelés, van terved arra vonatkozóan, hogy mit csinálja a jövőben? Ez most csak a humor szintjén, de ha tényleg lesz olyan, hogy Nemzeti Vagyon Visszaszerzési Hivatal, akkor annak nagyon szívesen csatlakoznék az elfogó taktikai csoportjába. Ez a humor. Van benne igazság is. Pálinkás Szilveszter, nagyon köszönöm, hogy itt voltál és vállaltad ezt a beszélgetést. Köszönöm szépen a meghívást. IKEA Telexért adód 1%-ával. Telex.hu/1%.